nagy-nagy kíváncsisággal várjuk a második részt, ami különleges kép a ti részletekre lett elkészítve, úgyhogy fogadjuk a színpadon. Azért még egyszer ismertetném a munkásságát. Kérlek. Ő az, aki megérdemli, és azt hiszem szívesen hallgatjuk. Nemzetközi nagyvállalat vezetője és elnöke. Cégszervezetek fejlesztésével és a magánszemélyek oktatásával foglalkozik. Jelenleg a világ egyik legjobb előadójaként és oktatójaként tartják számon. Több mint 1000 vállalatnak tartott előadást, több mint 5 millió embernek. 5000 szemináriumot tartott az USA-ban, Kanadában és a világ 58 különböző országában. Mint kiemelkedő előadó és szemináriumvezető több mint 250 000 embert szólít meg minden évben. 30 évet tanul, kutat és ír gazdasági, történelmi, üzleti, filozófiai és pszichológiai témakörökben. A világ egyik legsikeresebb írója. 52 könyvét 38 nyelvre fordították le. Több mint 500 audiovizuális anyagot adott ki, beleértve a Psychology and Achievementet is, amelyet 27 nyelvre fordítottak. Üzletembereknek és magánembereknek, többek között a legnagyobb amerikai cégek vezetőinek is tart előadást személyi és üzleti fejlődés témakörökben. A legsikeresebb előadásai, amelyek a legnagyobb sikereket, elismerést hoztak el számára, a vezetésről, értékesítésről, önbecsülésről, stratégiáról, kreativitásról, sikerről és pszichológiáról tartotta és tartja ma is. Több mint 100 országban, 6 kontinensen járt és dolgozott, és 4 nyelven beszél. Boldog, kiegyensúlyozott családban él, és 4 csodálatos gyermeknek az édesapja. Fogadjuk a színpadon nagy szeretettel Mr. Brian Tracy-t! Jó napot! I am very happy to be with you again. Rendkívül nagy örömömre szolgál, hogy itt lehetek veletek megint. And I promise you this is going to be a great 2 hours. Ígérem, hogy fantasztikus 2 óra következik. Yesterday we laid the foundation. Tegnap letettük az alapokat. And today we're going to build a tall building. És ma felépítünk rá egy nagy, magas házat. So, what do we know from yesterday? Mi az, amit tegnapról megegyeztünk? First, you are in the top 10% in Először our is, society. ti a felső 10%-át képviselitek a társadalomnak. Because you are here. Azért, mert itt vagytok ma. Only the top 10% come to a conference like this. Csak a felső 10% tagjai jönnek egy ilyen találkozóra. And if you are not in the top 10% today, you intend to be in the future. De ha ma nem vagytok benne a 10%-ba, akkor szándékotokba áll, hogy ott legyetek a jövőben. Is that correct? Igazam van? Yes. And my job, our job is to help you get there. Nekem a feladatom, a mi feladatunk pedig az, hogy segítsünk oda eljutni. Now we know that the great law is the law of cause and effect. Tudjuk, tegnap megtanultuk a fontos ok-okozat törvényszerűségét. That everything happens for a reason. Hogy mindennek oka van. Success is not an accident. A siker nem véletlenszerű. Failure is not an accident. A kudarc sem. If you do what other successful people do, you soon get the same result. Ha követed a sikeres emberek példáját, ugyanarra az eredményre jutsz. And nature is neutral. És mindebben a természet semleges. Nature doesn't care. Mert a természetet nem érdekli. If you do the right things in the right order, you will enjoy all the success you want. Ha jó dolgokat, ha helyes dolgokat csinálod helyes sorrendben, akkor minden siker lehetősége a tiéd. And we know that thoughts are causes. És azt is tudjuk, hogy maguk a gondolatok azok, amik elindítják az And the okozatot. conditions of your life are determined by your thoughts. És azt is tudjuk, hogy az életkörülményeteket a gondolataitok határozzák meg. And we know that you become what you think about most of the time. És tudjuk azt, hogy idővel a gondolatait tesznek azzá, aki vagy. And there's only one thing that you control in the whole world. És az egész világon egyetlen egy dolog van, ami fölött irányításotok van. You can control your own thinking. A saját gondolataitok. And your thinking is like the steering wheel of your life. A gondolataink olyan talán, mintha az életünk kormánykerekét tekernénk. You can change your thinking and change your life. A gondolkodás megváltoztatásával más irányt vehet az életetek. Now today I want to talk about business success. Ma az üzleti, a vállalkozás sikeréről szeretnék beszélni. And there are what I call 7 great requirements for business success. Ehhez véleményem szerint 7 fontos előfeltétel szükséges. And the first great requirement is leadership.
Az első a jó vezetőnek lenni. Leadership is the limiting factor on business success. Ez az, ami elsősorban korlátozza a sikert az üzletben. When a business gets into trouble, they don't fire the staff, they replace the leader. Mert amikor bajba kerül egy vállalkozás, akkor nem a dolgozókat rúgják ki, hanem a vezetőt. And leadership is the ability to get results. A vezetés pedig az eredmények elérésének képessége. And we know that leaders think in a special way. És azt már tudjuk tegnapról, hogy a vezetők másképp gondolkodnak. Leaders are different from average people. Mindenben különböznek a hétköznapi emberektől. And what we also know is that leadership is learnable. És azt is tudjuk, hogy meg lehet tanulni jó vezetőnek lenni. Leaders are self-developed. Vezetők saját maguk önképzése által válnak azzá. Now here's a great discovery. Óriási nagy felfedezés. Is that your organization cannot get any better until you get better. A szervezet, amelyben vagytok, nem fog fejlődni, ha ti magatok nem fejlődtök. You as a leader are the lid on your own business. Ti vagytok a vezetőként valahol egyféle módon lezárjátok a lehetőségeket. As you increase your leadership skills, your business grows. Ahogy haladtok, fejlődtök, ugyanúgy halad és fejlődik az üzlet. Now I work in the international training business. Nemzetközi kereskedelemben dolgozom. And this business is about $150 billion each year. 150 milliárd dollár értékű. And more than half of that is spent on leadership training for companies. Üzletág ez, amelyben több mint a felét egyébként vezetőképzésre fordítják. And the reason is that businesses know that training their leaders leads to the greatest increase in results. Ez azért van, mert a vállalkozások is tudják, hogy a vezetőik képzésével érhető el a lehető legnagyobb siker. And all results in business can be explained in numbers. És eredmény, és hát tudjuk, hogy a vállalkozásban minden számszerűsíthető, az eredmények is. A Numbers siker. of sales, size of sales. Értékesítés volumene. Gross profit, net profit. Bruttó nyereség, nettó nyereség. The number of people you recruit, the number of people who stay with you. A felvett emberek, dolgozók száma, a megmaradó dolgozók száma. All business results can be defined in numbers. Mindezen eredmények tehát számokban megjeleníthetők. And so your job is to get better numbers. Gyakorlatilag akkor mi a feladatunk? Jobb számokat elérni. And I will show you how to do that. Ebben fogok segíteni. Now the second great requirement for business success is great products. Az üzleti siker második fontos előfeltétele a kiváló termék. Now, fortunately, when you come into Forever Living Products, that's been taken care of. Hát hál' Istennek a Forever Living Productsnál ezzel nem nagyon kell foglalkoznotok. 90% of business success is having great products in the first place. Az üzleti siker esete 90%-ában a kiváló terméken múlik. And this company has great products. És ennek a cégnek kiváló termékei vannak. Yeah. And so you can be proud and happy to represent this company. Szerintem boldogság és büszkeség kell eltöltsön benneteket, hogy képviselhetitek ezt a Because the céget. products really work. Mert ezek a termékek tényleg működnek. So the next great thing you require is you need a great marketing plan. A következő nagy dolog, ami kell, az egy kiváló marketing terv. A marketing plan is something that enables you to grow your business continually. Olyasmi ez, ami lehetővé teszi a folyamatos fejlődést. And Forever Living Products has a great marketing plan. A Forever Living Productsnál megvan ez a kiváló marketing terv. So all you have to do is follow the plan. Tehát egyetlen feladat van csak, követni a tervet. All you have to do is do what other successful people are doing and you'll get the same result. Lépni a korábbi sikeres emberek nyomdokába, és ugyanazt az eredményt fogjátok elérni. The next great is you need a great sales plan. A következő egy kiváló értékesítési terv. Now all businesses, no matter what the product, are marketing businesses. Minden cég, bármilyen terméket is értékesít, valahol marketingről szól. All business strategy is marketing strategy. Mert minden üzleti stratégia végső soron marketing stratégia. And marketing strategy becomes sales strategy. És a marketing stratégiából deriválható az értékesítési Your stratégia. ability to communicate and persuade with others is the key determinant of the growth of your business. A cég növekedésének a legeslegfontosabb meghatározója az, hogy hogyan vagy képes
meggyőzni And másokat. selling is a learnable skill. És ahogy mondtam, az értékesítés, az eladás tanulható. I have worked with thousands of people in this industry over the years. Sok ezer emberrel dolgoztam együtt az évek során ebben az iparágban, And some of them have increased their income 500% in 1 year by learning how to communicate more effectively. voltak olyanok, akik pusztán azzal, hogy megtanultak jobban, hatékonyabban kommunikálni, 500%-kal növelték a volument egy év alatt. By learning how to sell. Megtanultak eladni. Now, some people say, well, I don't like to sell. Vannak, akik azt mondják, hát én nem szeretek eladni. But selling is an essential skill. Hát pedig ez egy alapvető képesség, And you can learn it. és megtanulható. And you must never let yourself be held back because you are lacking a skill. Soha ne engedjétek magatokat akadályoztatva érezni azáltal, hogy nincs meg egy képességetek. Because you can learn any skill you need to learn. Mert bármilyen szükséges képességet elsajátíthattok. Now, the next thing you need is a great people plan. A következő egy rendkívül jó humán stratégia. You have to have a plan for recruiting and training and motivating people. Embereket bevonzani, képezni, továbbképezni. And this is a learnable skill. Ez megint olyasmi, ami tanulható. And the better you become at recruiting and training and motivating, the faster your business will grow. Minél jobbá válsz a toborzásban, a képzésben, a motiválásban, annál jobban fog növekedni a cég. And in Forever Living, you have experts who can teach you all of this. A Forever Livingnél pedig megvannak azok a szakértők, akik birtokában vannak ennek a tudásnak. The next thing you need is a customer service plan. A következő egy kiváló ügyfél-kapcsolati terv. And a customer service plan means that you take such good care of your customers that they buy from you over and over again. Folyamatosan olyan jó gondját viseljük az ügyfeleinknek, hogy folyamatosan visszatérjenek. The key to long-term success in business is repeat sales. A hosszú távú siker az üzletben arról szól, hogy visszatér az ügyfél. And you need to think about your customers all the time. Folyamatosan mindig gondolni kell tehát az ügyfelekre. It's very hard to get a customer for the first time. Nagyon nehéz ugye azt az első érték eladást megcsinálni. But it's easy to keep the customer if you take good care of them. Azonban ha gondoskodunk a vevőről, akkor onnantól kezdve könnyebb megtartani őt. Now I could talk about customer service all day, but I'm just going to give you one key idea. Ügyfél kapcsolatokról is egész nap tudnék beszélni, mégis egyetlen fontos felvetés. Most important part of customer service is speed. Speed. A sebesség, a gyorsaság. Is when a customer needs something, do it quickly. Ha valamire szüksége van az ügyfélnek, azonnal cselekedjünk. Phone them back quickly. Azonnal keressük meg. Send them an email quickly. Azonnal írjunk neki e-mailt. Visit them quickly. Azonnal látogassuk meg. Speed is what makes customers happier than anything else. A gyorsaság az, ami mindennél boldogabbá teszi az ügyfeleket. Now, the last great thing you need in business success is a great personal growth plan. Az üzleti sikerből ez az utolsó fontos dolog, a személyes fejlődés, növekedés, gyarapodás terve. You need a life plan to develop yourself all your life. A saját magatok fejlődésének az életterve. John Maxwell is a good friend of mine. John Maxwell egy nagyon jó barátom, And he talks about the turning point in his life. és ő szokott beszélni arról a fordulópontról az életében. He was at a seminar. Egy szemináriumon volt. And the speaker was talking about personal growth and personal development. Személyes fejlődés, gyarapodásról beszélt az előadó. And the person next to him turned to him and said, "Do you have a personal growth plan?" A mellette ülő a teremben odafordult hozzá és kérdezte, hogy neked van ilyen terved? And he said, "Oh, yes, Azt I mondja, do." persze. He said, "What is it?" És mi az? He said, "At that moment he realized he did not have a personal growth Na plan." azt mondja, akkor jöttem rá, hogy nekem nincs is ilyen And it terv. changed his life. Ez változtatta meg az életét. From then on, he began to work on himself every single day. Akkortól kezdve kezdett el dolgozni, munkálkodni magán napról napra, minden nap. You see, your life only gets better when you get better. Mert az életetek csak akkor fog fejlődni, javulni, hogyha saját magatok fejlődtök. When you get better on the inside, your life gets better on the outside. Ha belsőtök szépül, javul, a kívül is minden jobb lesz. And there's no limit. És ennek nincsen korláta. And there's no end. És nincs vége. You can get better every day for the rest of your life. Minden, az életetek hátralévő részében minden nap tudtok fejlődni. And every person I speak to says that their income grows the fastest when they are growing personally the fastest. Bárkivel beszéltem eddig, mindenki azt mondta, hogy sokkal többet, tehát sokkal gyorsabban növekedett a bevétele, amikor saját maga fejlődött belül. I asked you yesterday to set a goal to double your income this year. Ugye tegnap azt mondtuk, az a célkitűzés, idén megduplázzuk a bevételeinket.
At the end of today, I'm going to give you a formula to increase your income 10 times. Na, a mai nap végére pedig egy képletet fogunk felvázolni, amivel meg 10-szerezzük. I developed this formula many years ago, and I tried it on myself. Sok-sok évvel ezelőtt alkottam meg ezt a képletet, kipróbáltam magamon. It's sort of like mixing up chemicals and then drinking them. Egy kicsit olyan, mint amikor csészébe összekeverjük a hatóanyagokat és megisszuk. And it worked for me. De nekem működött. And I taught it to other people, and it works for everybody. Azóta, akinek tanítottam, annak is működött. So first thing we're going to do is we'll learn how to double your income. Tehát az első lépés az lesz, megtanuljuk, hogyan duplázzuk meg a bevételeinket. And then second, we'll learn how to increase your income 10 times. Másodszor pedig, hogy hogyan 10-szerezzük meg. Is that a good goal for our time Szerintem together egy today? jó cél így a mai napra, nem? Okay. And I was working for a company that manufactures health equipment. Régebben egy gyógyászati eszközök, egészségügyi berendezéseket gyártó cégnek dolgoztam. And they liked me so much, they asked me if I would like a piece of their equipment. Annyira megszerettek, hogy kérdezték, hogy nem kérek-e a termékükből. And they have some of the best equipment in the world. A világon a legjobbakat gyártják ők. So I told them that I would like their world-class Olympic treadmill. Mondtam nekik, hogy igen, szeretném a világbajnok lehető legjobb futópadot. This is the same treadmill that they use in the big gymnasiums. Ugyanaz a futópad, amit a nagy-nagy konditermekben használnak. And it costs a lot of money. Baromi sok pénzbe kerül. And they said, okay, we will give you one. Azt mondták, tudod mit, rendben van, tied. So I have that in my home. Otthon ott áll a futópad. It has screens and all kinds of different devices on it. Képernyő, mindenféle kütyű, ketyere rajta, ahogy kell. And so I can get onto that machine and I can exercise for as long as I want. Bármikor fölléphetek rá, annyit gyakorlok, amennyit csak akarok, edzhetek. But as I said yesterday, Tehát the treadmill always works. mondtam ugye tegnap, hogy a futópad az mindig ott van és mindig működik. And what I will share with you at the end of the day is a big Olympic treadmill to increase your income 10 times. Ezért a nap végén, amit képletesen kaptok tőlem, az egy olimpiai méretű futópad lesz. And it's hogy guaranteed- meg-10-szerezzük a bevételt. And it's guaranteed to work. Garantáltan működik, If mint a you will futópad. Ha ti akarjátok működtetni. So I want to tell you a quick story. Egy gyors, rövidke történet. Many years ago, there was a nuclear electrical power plant. Sok-sok évvel ezelőtt egy atomerőmű And it was having serious mechanical difficulties. komoly gépészeti problémákkal, Power generation was down 40%. 40%-ot zuhant, esett vissza az áramfejlesztés. And it was costing €1 million a day in lost energy. Napi 1 millió eurót buktak, vesztettek, ugye elveszített energián. As you know, with a power plant, you can't save the energy. You must generate it and sell it Ugye, at the same time. tudjuk, egy erőműnél nem lehet letárolni a megtermelt energiát, abban a pillanatban továbbítani kell, amit képeznek, fejlesztenek. It's like a hotel room. You can't save the hotel room and rent it the next day. Egy kicsit olyan, mint egy szállodai szoba, hogy nem lehet úgy lementeni, és utána másnap ugyanúgy odaadni. So they did everything possible to repair this nuclear power plant. Tehát mindent elkövettek azért, hogy kijavítsák a hibát. And they could not find the problem. Egész egyszer nem tudták megtalálni a problémát. It was a $6 billion power plant. 6 milliárd dolláros erőmű volt. So finally they brought in an expert on nuclear power plants. Végül hoztak egy atomerőművi szakértőt. And this man came out to the plant and put on a white coat. Kijött az emberünk, fölvette a szép fehér kabátot, And he pulled out a clipboard. elővette szépen a jegyzetfüzetet, And he began walking around taking notes elkezdett sétafikálni, jegyzetelni in this big control room ebben az óriási nagy vezérlőbe. with hundreds of gauges and dials. Sok-sok száznyi különböző mutató, mérő, And he looked at some of the technical reports. nézegette ott a jelentéseket, papírokat. And he was a nice man. Egyébként egy kellemes ember And he volt. did this for 2 days. Ezt 2 napig bírta csinálni, And then finally he said, that's the problem. és a végén egyszer csak azt mondta, hogy ez a probléma. So he got up on a ladder Fölmászott egy létrára, and he took a big black marker out of his pocket elővette egy jó vastag fekete and he put filcet, a big X on the gauge. és egy nagy X-et húzott keresztbe a mérőn. He said, this is the problem. Ez a probléma, mondta. Repair this and the whole plant will be back to Ezt full power. megjavítjátok, és minden visszatér eredetibe. And so he put down his clipboard, Szépen eltette a took noteszt, off his coat, levette precízen a kabátkát, drove back to the airport,
elment vissza a reptérre, and flew home. és elment Isten hírével haza. Well, all the engineers in the plant were waiting for his judgment. Mindenki ugye várta, hogy mit fog mondani. And as soon as he said this was the problem, they all went to work. És miért ugye azt mondta, hogy ez a probléma, a munkához láttak. And they took everything apart. Mindent szanaszéjjel szedtek, And és the expert was right. igaza volt, Deep inside this part was a major break that you could not see from the outside. mélyen valahol egészen a gép mélyében valóban volt egy jelentős meghibásodás, amit nem lehetett kívülről látni. So they replaced it with brand new equipment, Vadonatúj cseredarabokkal kicserélték, turned on all the switches, megint bekapcsolgattak mindent, and the whole plant went back up to full power. és teljes kapacitáson működött az erőmű. Everybody was happy. Mindenki boldog volt, They were walking around patting each other on the back. mentek, mindenki paskolgatta a They másik were hátát. so happy they solved the problem. Hihetetlen boldogok voltak, hogy megoldották a problémát. Until 1 week later, Egészen egyszerűen egy hétig tartott az öröm, they got a bill from the expert. mert megjött a szakértő számlája. And the bill was for 10,000 euros. Nem volt őszinte a mosolyuk, 10.000 euróról szólt. And the plant manager called in the chief maintenance engineer. Az igazgató behívta a főmérnököt. He said, look at that. Azt mondja, ezt nézd. This man comes here. Ide jön ez a hapsi, He stands around for 2 days. átsorog itt nekünk 2 napot, He writes 1X on a gauge egy fekete X-et rajzol egyik and mérőnkre, charges us 10,000 euros. és ez 10.000 euróba kerül. That's a lot of money. Ez baromi sok pénz. That's too much money. Ez túl sok pénz. Yes, they both agreed that's too much money. Ebben nagyon egyetértettek mind a ketten, hogy ez nagyon sok I will pénz. write him a letter. Majd én írok neki egy levelet. Dear sir, Tisztelt Uram, thank you for your services. köszönjük a szolgáltatást. But all you did was write 1X on one gauge. Hát könyörgöm, egyetlen fekete X-et rajzolt egy mérőre. 10,000 euros seems to be a lot of money for that little amount of work. 10.000 euró egy kicsit soknak tűnik ennyi kevés Could you munkáért. please send details Megtenné, hogy egy részletezést küld az elvégzett tevékenységről? to explain your bill? Hogy mégiscsak egy számlamagyarázatot. So about 10 days later, 10 nappal később they got back a new bill from the expert. megjön a korrigált számla. It said, for writing X on gauge, Az- one euro. X felrajzolása darabár 1 euró. For knowing where to write the X, Az- 9,999 euros. Precíz helyének megállapítása 9.999 euró. Now, what is the most valuable and most important work that you do? Mi a legfontosabb és a legértékesebb tevékenység, munka, amit végzünk? Thinking. And Thinking, a thinking means gondolkodás. the ability to write the X on your activities. Gyakorlatilag az X-nek a berajzolásának a képessége. I told you a story about Warren Buffett. Beszéltem ugye tegnap Warren Buffettről, There's more to that story. azért tovább folytatódik a sztori. Warren Buffett was at this meeting with Bill Gates, Bennült egy találkozón Warren Buffett, ott ült Bill Gates, founder of Microsoft, ugye a Microsoft alapítója, second richest man in the world, világon a második leggazdagabb ember, and Bill Gates' father. And, és a Bill Gates édesapja. and someone asked them, you are 2-3 of the most successful people in the world. Mondták, hogy ti vagytok a 2-3 legsikeresebb ember. What do you think is the key to success? Szerintetek mi a siker kulcsa? And all 3 of them said, focus. Mindenki azt mondta, a fókusz, a koncentráltság. Focus is the key to success in life. Ez a siker kulcsa. Focus means knowing where you write the X. Precízen tudni, hogy hova tegyem azt az X-et. And some years ago, I began teaching a program called the Focal Point Program. Néhány évvel ezelőtt kezdtem el egy olyan programot tanítani, aminek a Focal Point Program, azaz a fókuszpont And program I would- volt a címe. Teach people how to focus on the most important things they could do to achieve their goals. Amivel arra tanítottam meg az embereket, hogy hogyan lehet koncentrálni arra az egy legfontosabb dologra, amivel a célt el lehet érni. And I promised my clients that I would show them how to double their income and double their time off in 1 year. És azt ígértem az embereknek, hogy megmutatom nekik, hogyan lehet megduplázni a bevételeiket, és megduplázni a szabadidejüket 1 év alatt. Guarantee. Garantáltam. If they did not double their income and double their time off with their family in 1 year, there's no charge. Ha nem tudják megduplázni a bevételt, nem tudják megduplázni a családdal eltöltött szabadidőt, ingyen volt, pro bono. In 13 years, I never had to give a refund. 13 év alatt egyszer sem jött senki visszatérítésért. I would bring them down to my offices for 1 day every 3 months.
Úgyhogy One day every 3 months, beginning of the sentence. I would bring them to my offices. Mindig elhoztam őket 3 hónapon keresztül egy napra, And then we would design exercises and they would work on these exercises for 90 days. és aztán gyakorlatilag ilyen gyakorlatokat rajzoltunk meg, illetve terveztünk meg, és 90 napig végezték. And it was a 4-step process. Ez gyakorlatilag egy 4 lépcsős folyamat volt. At the end of the year, some of them had doubled their income, some of them had increased their income 5 times. Az év végére néhányan megduplázták, többen meg 5-szörözték a bevételeiket. But even better, they were spending more time with their families and taking more vacations. De ami sokkal jobb, sokkal több időt töltöttek a családdal, sokkal többet tudtak valóban pihenni. And I only work with business owners like you. De csak olyan üzletemberekkel dolgoztam, mint amilyenek ti vagytok. And what we're going to do today is I'm going to compress what I taught in a year into the rest of our time A together. mai nap azt fogom megpróbálni végrehajtani, hogy zanzásítva elmondom azt a hátralévő időben, mint amit nekik egy év alatt. Because you are some of the smartest people in Europe. Ez egész egyszerűen azért, mert Európa krémje van itt ma. Is that correct? So I call this the focal point process. Tehát a fókuszpont folyamat. Is where you determine where you are going to concentrate all of your energies in your work. Annak meghatározása, hogy a munkánkban hova fogjuk az összes energiánkat összpontosítani. And I've analyzed top people for more than 30 years. Több mint 30 éve elemzek vezető embereket. And I said that you become what you think about most of the time. És ugye mondtam, hogy a gondolataink tesznek azzá, akik vagyunk. And we find that top people think differently in 4 key areas. És azt mondtuk, hogy 4 külön fontos területen van az, hogy másképp gondolkodnak ezek az emberek. And these are the 4 key areas of your life. Ez az élet 4 fontos területe. The first area is your income. Az első ugye a bevételek. And everyone is interested in increasing their income. Mert mindenki szeretné növelni a bevételeit. The second and most important though is your family. A második és legfontosabb talán a család. Your family and your relationships are more important than anything else. A család és a társas kapcsolataid mindennél fontosabbak. But if your income is high enough, you can do wonderful things with your family. De ha elég magas a bevétel, csodálatos dolgokat tehetsz a családdal. The third area has to do with your health. A harmadik az egészség. And the fourth area has to do with achieving financial independence. A negyedik pedig a pénzügyi függetlenség. And financial independence has to be one of our goals throughout our working lifetime. Ez kell, az utóbbi kell legyen az egyik legfontosabb célunk a munkánk során. Now fortunately with Forever Living products, you can achieve high levels in each of these 4 areas. Szerencsére a Forever Living Productsnak köszönhetően mind a 4 területen lehet jó eredményt elérni. So let me explain how top people think in each area. Tehát hadd próbáljam vázolni, hogy a vezető emberek hogyan gondolkodnak ezeken a The területeken. average person goes to school when they're young. Ugye az átlagos hétköznapi ember megy iskolába, amikor And fiatal. at school you take classes. Iskolába beül ugye az órákra. But most of the time you spend time with your friends. De az időnek a zömét azért csak a barátokkal tölti. From the time you go to school for the first year, you play with your friends. Általános iskola első osztályától játszunk a barátainkkal. And then you go to school, and if you're fortunate, you go to university. Aztán, hogyha elég szerencsés vagy, eljutsz egyetemre is. But most of the time you just play with your friends. De még mindig csak abban haverokkal vagy barátokkal vagy. Without supervision. Hát akkor már ellenőrzés és felügyelet, szülői felügyelet nélkül. And then you go to work for the first time. És aztán első nap belépsz a munkahelyre. And you look around at your new job. Körbenézel az új munkahelyen. And you see a lot of people your age. Sok-sok hozzád hasonló korú ember. What do you do with people your age? Mit csinálsz a hozzád hasonló korúakkal? You play. Hát játszol velük. And so work becomes the play place for most people. Innentől kezdve a legtöbb ember számára a munkahely játszótérré válik. It's an adult play place. Igenis, egy felnőtt And the first homokozó. thing we do when we go to work is we play with our friends. És mit csinálunk, amikor először meglátjuk a barátokat? Játszunk velük. Average person today spends 50% of their time talking with their friends at work about subjects that have nothing to do with work. Az átlagos ember a munkaidejének 50%-át tölti a munkahelyen azzal, hogy a munkatársakkal olyan dolgokról beszél, amiknek semmi köze a munkához. And another amazing thing that people find when they go to work És ez egy másik fantasztikus dolog, amit tapasztalnak a munkahelyen, is that as long as they go to work, they get paid. hogy egész egyszerűen elég simán bejárni, és kapja a fizetés. This is like a miracle. Ez tényleg azért csoda, You don't even have to work. hát már dolgozni se kell. And if you're in the government, you don't even have to work even more. Az állami szférában aztán abszolút nem kell dolgozni, tényleg elég bejárni. What you do is you just play with your friends all day.
Egész nap játszani a barátokkal. And if you don't do your work on Monday, maybe you do it on Tuesday. Hát ha meg hétfőn nem jön össze, amit meg akartam csinálni, még mindig ott a kedd, nem? Or maybe Wednesday or Thursday. Isten tudja, esetleg a szerda, csütörtök még belefér. And if it's Friday, well, maybe next week. Hát ha meg péntek van már, akkor majd hétfő. So the bottom 80% of people waste most of their lives at low levels of productivity. Az embereknek a 80%, az alsó 80% a termelékenység alsó szintjein pocsékolja, pazarolja el az életét. But not the top people. De nem a felső. The top people think of their income in terms of how much they earn in an hour. A felső szinteken lévő emberek arra gondolnak, hogy egy óra alatt mennyit keresek. Average people think of how much they earn in a month or a year. Top people think of 1 hour. A hétköznapi emberek a havi, az éves fizetésben gondolkodnak, ott fönt pedig az óránkéntiben. So what you do is you take your desired financial goal for the year. Tehát akkor az ember azt mondja, hogy ennyit szeretnék egy évben keresni. And you divide it by 2000, which is the number of hours that you will work in a year. Ezt elosztjuk 2000-rel, mert ez az éves munkaórák száma. And that will give you your desired and hourly rate. Ez adja meg nektek a vágyott órabért, óradíjat. And then you ask yourself, is what I'm doing right now paying me the kind of money that I want to Már earn? csak az a kérdés, hogy na vajon, amit most éppen csinálok, abból keresek én pont ennyit? And you'll find that most of the things you do not pay you the kind of money you want to earn. És azt fogjátok tapasztalni, a legtöbb dolog, amit csináltok, nem fizet annyit, mint amit So szeretnétek. your job is to make every hour count. A feladat tehát az, hogy menjen a számláló minden egyes órában. Don't waste time. Ne pocsékoljátok, pazaroljátok az időt. Now this brings us to a key principle, Ez elvezet bennünket egy fontos elfhez. and it's called the law of three. The law of The law of three. three. Hármas szabály. If you make a list of everything that you do in your work, Ha felsoroltok mindent, amit munka közben csináltok a munkahelyen, and you look at this list, ha megnézitek ezt a listát, only 3 things that you do account for 90% of your results. ezek közül 3 dolog lesz mindösszesen, ami az összes eredményeteknek a 90%-át adja. 90% of your value. 90%-át az értéknek. 90% of your income. 90%-át a bevétel. Only 3 things. Mindösszesen 3 dolog. So the first day when I sit with my business owners, Tehát első nap, amikor leültem a vállalkozóimmal, I have them prepare a list of everything they do in a week or a month. mondtam nekik, hogy soroljatok föl mindent, amit egy hét alatt, egy hónap alatt csináltok. It's usually 20 or 30 tasks or activities. Általában azt mondanám, hogy 20-30 ilyen pontba szedték, And then I ask 3 magic questions. és aztán jött a 3 bűvös kérdés. Magic question number 1 is this. Egyes számú bűvös kérdés. If you could only do one thing all day Ha long, egész nap egyetlen egy dologgal foglalkozhatnál, which one activity would contribute the most value to your life? melyik lenne az a tevékenység ezek közül, ami a legtöbb értéket hozná az életedben? And you take your list and you put a circle around it. Vette a listát, bekarikázta. Then you ask the second magic question. Jön a második bűvös kérdés. If you could only do 2 things all day long, Ha egész nap csak 2 dolgot csinálhatnál, what is the second thing that would contribute the most value to your life? akkor az első mellé mi lenne az a második, ami a legtöbb értéket adná? And if you could only do 3 things all day long, what would be number 3? És mi lenne a harmadik? Now, when people do this, they're shocked. Azért amikor az emberek ezzel szembesülnek, akkor megdöbbennek. In every field, there are 3 things that you do that account for 90% of your income. Mert minden területén, az élet minden területén van 3 olyan dolog, ami 90%-át adja ki a And bevételeteknek. everything else you do accounts for 10% or less. Az összes többi 10% vagy kevesebb. So here's the first rule to guarantee that you will double your income. Az első szabály tehát, ami garantálni fogja a megduplázott jövedelmeket, Do fewer things. csináljatok kevesebb dolgot. Do the 3 things that give you the most value. Foglalkozzatok csak azzal a 3 dologgal, ami a legtöbb értéket adja. Do them more of the time. Viszont töltsetek vele több időt. Do those 3 things all day long. Egész nap foglalkozzatok ezzel a 3-mal. And then get better at each one of them. És aztán ezekben próbáljatok meg javulni. So, do fewer things, Kevesebb dolgot tehát, do more important things, fontosabb dolgokat inkább, do them more of the time, viszont hosszabb ideig, and get better at each one. és fejlődjetek, javuljatok The mindegyikben. greatest time management tool is for you to become better and better at the most important things you do. A legfontosabb és a legjobb időmenedzsment eszköz az az, hogy abban javuljatok, amiben a legjobbak, amit a Now. legtöbbet csináltok.
If we were to look at our business, we find that there's two sets of three. A mi tevékenységünkben, üzletünkben kétféle ilyen szett van hármasokból. In selling, it is prospecting or finding new people to Mert az talk to. értékesítésben, ugye az eladásban egyrészt az, hogy a lehetséges ügyfelek felkutatása, It is presenting or showing them the opportunity. prezentálása, lehetőség bemutatása, And then it is closing, getting them to make a decision and get started. és aztán a lezárás, a döntéshozatal. And you could give yourself a grade of 1 to 10. És ugye osztályozhatjuk magunkat 1-től 10-ig. On a scale of 1 to 10, how good are you at finding new people to 1-től talk to? 10-ig mennyire vagyok jó új ügyfelek felkutatásában? On a scale of 1 to 10, how good are you at persuading them to join the business? 1-től 10-ig mennyire jól tudom meggyőzni őket arról, hogy csatlakozzanak? On a scale of 1 to 10, how good are you at getting them to take action and get started? 1-től 10-ig mennyire tudom őket rávinni arra, hogy döntsenek, lépjünk. And wherever you give yourself the lowest score, that determines the height of your income. Ahol és amire a legalacsonyabb számot, értéket adtad magadnak, az határozza meg a bevételed mértékét. So wherever you give yourself the lowest score, that's where you need to go to work. Mert ott kell a legtöbbet dolgoznod magadon. Now, once you have recruited people, there is another law of 3. Viszont ha már sikerült toboroznunk embereket, jön egy újabb 3-as szabály. And this is recruiting, Ugye, training, and motivating. toborzás, képzés, motiválás. So when you become a leader in this business, your 3 biggest tasks are to recruit people, to train them, teach them, and then to motivate them to work. Tehát amikor vezetővé válsz ebben az üzletágban, akkor 3 fontos dolog van tehát. Toborozni embereket, tanítani, képezni őket és motiválni őket. As a leader, give yourself a grade of 1 to 10 in each of those 3 key areas. Vezetőként is osztályozd magad 1-től 10-ig ezen a 3 területen. And wherever you're the lowest, that's setting the height of your income. És ahol a legalacsonyabbat adtad magadnak, az határozza meg a bevétel That mértékét. determines how fast your business grows. Az fogja meghatározni, hogy mennyire gyorsan fejlődik az üzlet. Now, one of the biggest enemies that we have for success is called the law of least resistance. A sikernek a legnagyobb ellensége az életünkben a legkisebb ellenállás szabálya. It's the natural tendency for us to do easy things before we do important things. A dolgok természetes rendje, hogy egész egyszerűen szeretjük a könnyebb dolgokat előre sorolni. Does anybody here procrastinate? Please ask the question. Does anyone here procrastinate? Put things off. Van-e köztünk olyan, aki szeret halogatni? Of course, we all do. Mert mindannyian halogatunk. What's the difference between high performers and low performers? Mi a különbség tehát a nagy teljesítmény és az alacsony teljesítmény között? Everyone procrastinates. Mert mindenki halogat. But high performers procrastinate on low value tasks. De a jól teljesítők azok az alacsony értékű dolgokat halogatják. And low performers procrastinate on high value tasks. Az alul teljesítők pedig a kimagaslóan fontos dolgokat halogatják. So your job is to do the most important things and to do them first. Tehát az a feladat, hogy a legfontosabb dolgokat csináljátok először, első dolgok először. And one of the most powerful words for success is the word no. És a siker egyik legfontosabb szava ugye a nem. You just say no to any activity that does not pay you your hourly rate. Mondjatok egyszerűen nemet minden olyan tevékenységre, ami nem fizeti az óradíjat, amit szeretnétek. You say no to those activities that are in the 10% of value. Mondjatok egyszerűen nemet azokra a tevékenységekre, amik érték szempontjából az alsó 10%-ban vannak. You put them off to a later time so you can concentrate on your big tasks. Halasszátok későbbre őket, hogy a nagy dolgokra tudjatok koncentrálni. Recruiting, training and motivating. Toborzás, képzés, motiválás. Prospecting, presenting, closing. Munkatársak felkutatása, vevők felkutatása, prezentálás, lezárás. If your goal is to make more money, ha az a célotok, hogy több pénzt keressetek, then do only the things that enable you to make more money. akkor csak azzal foglalkozzatok, azt tegyétek, amivel több pénzt lehet keresni. Don't do anything else. Semmi más ne. And then get better and better at those activities. És ezekben a tevékenységekben javuljatok. So that's how top people think with regard to their income. Tehát így gondolkodnak tehát a vezető emberek. The second area has to do with your family. A második terület, amit említettem, az a család. The most important focal point with regard to your family is what I call FaceTime. A legfontosabb fókuszpont, összpontosítási pont a családdal az úgynevezett FaceTime, szemtől szembe lenni velük, látni őket. It is spending time face to face, head to head
with the most important people in your life. Együtt lenni személyedben azokkal az emberekkel, akik a legfontosabbak az életedben. Especially with your spouse Különösképp a házastársaddal and especially with your children. és a gyermekeiddel. Children determine how valuable they are by how much time their parents spend with A them. gyermekek saját értéküket abból szűrik le, hogy a szülő mennyi időt tölt velük. The more time you spend face to face with your children, the better they will be when they grow up. Minél több időt adsz a gyermekeidnek, annál jobban nőnek. They'll have high self-esteem and high levels of self-confidence. Erősebb lesz az önbizalmuk, erősebb lesz az önbecsülésük. Almost all adult problems go back to early childhood, Azt tudjuk, hogy majdnem minden felnőttkori probléma visszavezethető valamilyen gyermekkorira, where parents either criticized their children or did not spend time with them when they were young. ahol a szülők vagy kritizálták a gyereket, vagy pedig esetleg nem töltöttek vele elegendő időt. The most important thing in a marriage is to spend time face to face with the other person. Egy családban, egy házasságban a legfontosabb idő a másikkal eltöltött idő. Here's a very simple technique to transform your marriage. Nagyon egyszerű technikát osztok meg arra, hogy alakítsd át a When you come back házasságot. together at night, we call this first hour the hour of power. Az első este, mikor összejövünk este, az első óra az az erő órája, the hour of power. The first hour when you come home, Amikor hazamegyünk a munkából, az első óra. hour of power, does that not translate? No, I did translate it. Okay. Megijedt, hogy nem fordítottam le. I heard you say their words. All right. So the first hour when you come home at night is the power hour. Tehát az erő órája. This is where you rebuild your relationship. Ilyenkor építjük újra a kapcsolatunkat. This is where you talk and exchange ideas Beszélünk, ötletet, eszmét cserélünk. and talk about the day. Elmeséljük, hogy milyen volt a nap. And what do most people do when they come home at night? Na és mit csinálnak az emberek a legtöbb, amikor hazamegy a munkából? They turn on the television. Bekapcsolja a tévét. When the television turns on, all communication stops. És a tévé bekapcsolásával lehal minden más kommunikáció. So here's one of the keys to success in your relationships. Kapcsolati siker első kulcsa, Leave things off. hagyjál minden mást kikapcsolva. Leave the television off. Televízió kikapcsolva. When you drive, leave the radio off. Amikor vezetsz, autóban ülsz, rádió kikapcsolva. Turn off your telephone. Telefon kikapcsolva. Turn off the computer. Számítógép kikapcsolva. The other people in your home are the most important people in the world. Mert az otthon lévő többi ember, a többiek, ők a legfontosabbak They az are more életedben. important than all those other things. Sokkal fontosabbak, mint az összes So többi spend the ketyere. first hour when you get home each night building your relationship again. Az otthon eltöltött, tehát első óra legyen a kapcsolatépítésé. Many men especially have told me that it has transformed their family. Sok-sok férfitől, különösképp férfitől hallottam azt, hogy teljes mértékben átalakította a családi életet. And women would much rather communicate than watch television. Hát a nők, a hölgyek is inkább beszélgetnek, mint tévét néznek. Women would much rather talk to their husbands than to listen to the radio or something else. Szívesebben beszélnek a férjükkel, mint hogy rádiót hallgassanak, vagy tévét nézzenek. So your job is not only to create FaceTime, but make it high quality time. Tehát nem csak az a feladat, hogy együtt legyünk a családdal, hanem az is, hogy ebből ez való tartalmas együttlét legyen. And this is how the happiest people think at home. És valóban a boldog emberek, a legboldogabb emberek így Now gondolkodnak. the third area has to do with your health. A harmadik terület, amit említettem, az egészségé. And of course we use the Forever Living products. Természetesen a Forever Living termékein élünk, But the focal point in health, I think, should be the number of minutes that you exercise each week. mégis azt hiszem, hogy ilyen szempontból a fókuszpont, összpontosítás az az egy héten edzéssel, testmozgással eltöltött percek száma. The more you exercise, the better you think. Minél többet edzel, annál jobbak a gondolataid, The more energy you have, annál energikusabb vagy, the better you sleep, annál jobban alszol, the better you feel, annál jobban érzed magad, the happier you are. annál boldogabb vagy. And so the rule is you need to exercise about 200 minutes a week. Heti 200 perc kell edzésből. And you can get your exercise by simply walking. Elég csak sétával megoldani. Walking 200 minutes a week will make you one of the most fit people in society. Heti 200 perc sétával a társadalom legegészségesebbjei közé And you have tartozhatsz. to build it as a regular part of every day. Rendszeresen be kell építeni a napi rendbe. If you just exercise 30 minutes every day, Minden nap 30 perc testmozgás, you'll be one of the healthiest people in our society.
a társadalom egyik legegészségesebbje leszel. Now, when I talk about this in the US, I always talk about weight, Ugye az USA-ban, ha erről beszélek, akkor ezt rendszerint súlyban szoktam tenni, and especially waist size, sőt, derékméretben. because Americans are very fat. Amerikaiak rendkívül elhízottak. I mean, here, you are obviously very fit and healthy. Önök itt, ti itt ránézés és egyértelmű, hogy nagyon fittek és egészségesek. But in the US, I always talk about waist size. Szóval az USA-ban mindig derékméretről beszélek. So your two focal points in health are exercise and waist size. Az egészség kapcsán két dologra összpontosítsatok, a testmozgásra és a derékméretre. The fourth focal point has to do with financial independence. A negyedik terület, amit említettem, a pénzügyi függetlenségé volt. The biggest fear that adults have is the fear of poverty. A felnőtt lakosság körében a legnagyobb félelem a szegénységtől való félelem. The fear of having no money. Hogy nem lesz pénzem. And especially the fear of having no money as you get older. Főleg, hogy nem lesz pénzem, mire megöregszem. So we have to start thinking about financial independence at an early age. Ezért van az, hogy már korán el kell kezdenünk gondolkodni a pénzügyi függetlenségről. Now, how do you do this? Hogyan lehet ezt megtenni? Well, there's a very powerful formula used by top people. Valóban a top emberek által alkalmazott nagyon erőteljes képlet. And what they do is they calculate their survival rate. Ki számolják gyakorlatilag a túlélési rátát. How much money would they need to have if they couldn't work? Ez a mennyi pénz kellene akkor, ha egyáltalán nem tudnának dolgozni. So the first thing you do is you'll calculate how much would I need to live for 1 month if I had no income. Ha egyáltalán nem lenne bevételem, mennyi kéne egy hónapra? And then you calculate how much would I need to live for 1 year if I had no income. Aztán egy évre. And you calculate this carefully. És ezt gyakorlatilag kiszámoljuk. One month times 12 equals 1 year. Egyszerű egy hónap, megszorozzuk 12-vel, kiadja az évet. And then you multiply your annual requirement by 20. Aztán fogjuk az éves követelményt, igényt, és megszorozzuk 20-szal. Which is how long you're going to live after you retire. Mert nyugdíj után 20 évet még élünk. And so that becomes your goal. Tehát ez lesz a cél. Your goal throughout your working life is to achieve that amount of money. Munkás éveinkben kitűzött cél, hogy ennyi pénzünk legyen. So that you reach the point where you never have to work again. Hogy aztán eljussunk arra a pontra, amikor soha többet nem kell dolgoznunk. And you reach the point where you never have to worry about money again. Soha többet nem kell aggódnunk a pénz miatt. Now, worrying about money all the time is a terrible way to live. Mert szörnyűség úgy élni, hogy állandóan a pénz miatt aggódik az ember. And when you set a goal to become financially independent, you increase the probabilities by 10 times. És az, amikor egyáltalán meghatározzuk azt a célt, amit szeretnénk elérni, már tízszeresére növeljük a lehetőségét ennek. The reason people have money problems later in life is because they never thought about it when they were younger. Valószínűségét növeljük. A legtöbb embernek öregkorára azért van pénz problémája, mert fiatal korában egyáltalán nem gondolt So erre. sit down with your husband and wife and calculate how much you would need to live comfortably for 20 years without working. Üljetek le és gondoljátok át a férjetekkel, feleségetek, hogy mi kéne ahhoz, hogy munkanélkül kényelmesen tudjatok 20 évet élni. Wonderfully enough, Forever Living Products gives you an opportunity to create a lifetime income. És a Forever Living Products adja meg a lehetőséget arra, hogy pontosan egy ilyen munka utáni életre megteremtsétek a lehetőséget. With this business you can achieve at high levels in all 4 areas. Itt valóban mind a 4 területen magas szinten lehet teljesíteni. Now, we also know that top people have ways of thinking that are different from average people. Azt is tudjuk tegnap óta, hogy a felső top embereknek másféle gondolkodásmódja van. And we call these orientations or general ways of thinking. Ezt általános gondolkodásnak, gondolatmenetnek, orientációnak And hívjuk. the first orientation that top people have is what is called future orientation. Az első ilyen orientáció irányultság az a jövő irányultság. This is the primary quality of leaders. Elsődleges minőségi tulajdonsága a vezetőknek.
There have been more than 3,000 studies on leaders, Több mint 3000 kutatást végeztek vezetőkkel kapcsolatban. looking for the qualities that make people into leaders in their lives. Keresték azokat a tulajdonságokat, amiknek köszönhetően vezetővé váltak. And there is one quality that is in common in all 3,000 És studies. mind a 3000 kutatásban egy tulajdonság az közös volt, And that is that leaders have vision. hogy van jövőképük, víziójuk. Leaders have a clear, exciting vision of the future. Egyértelmű és izgalmas, pontos jövőképük van. Leaders believe that the future is going to be the best part of your life. Hiszik azt, hogy a jövő az életük legjobb része lesz. And they're very clear what that future would look like. Egyértelműen látják, hogy ennek milyenek a vonalai. They practice something that we call idealization. Valami olyasmit gyakorolnak, amit úgy lehetne hívni, hogy idealizáció. Is they project forward 3 to 5 years and they imagine a perfect life. 3-5 évvel előre tekintve el tudják képzelni a tökéletes életet. If your life was perfect in 3 to 5 years, what would it look like? Na, mert hogyha 3-5 év múlva tökéletes lenne az életed, akkor milyen lenne az az élet tulajdonképpen? The first thing a new leader does in a business is they set a vision for the future of the business. Tehát az első dolog, amit csinál egy vezető egy üzletben, az az, hogy egy jövőképet alkot meg. The reason Forever Living Products is so successful is because Rex had a clear vision for this business from 1973. A Forever Living Productsnak pontosan a sikerének az a kulcsa, hogy Rexben benne volt ez a precíz jövőkép 1973-ban. Peter Drucker said that the vision is the responsibility of the leader and no one else in the organization has that responsibility. Peter Drucker mondta azt, hogy a jövőkép megalkotása a vezető feladata, és senki másra nem hárítható feladat. I have done strategic planning for very large companies. Nagyon nagy cégeknek végeztem stratégiai tervezést. And the first thing we do is what I call the magic wand exercise. Ilyenkor az első dolog, amit szoktam csinálni, az úgynevezett varázspálca I say, imagine that we could wave a magic wand and make this company perfect 5 years from now. Egyetlen varázspálca súlyintással tökéletes céget tudnék kreálni 5 év múlva. If this company was perfect in 5 years, what would it look like? Ha 5 év múlva tökéletes lenne, mit tenné tökéletessé? What kind of products would we have? Milyen termékeink lennének? What kind of sales would we have? Milyen értékesítés What lenne? kind of profitability? Milyen nyereség lenne? What kind of leadership? Milyen vezetés lenne? What kind of people? Milyen emberek dolgoznának? What kind of reputation? Milyen hírneve lenne a cégnek? What kind of growth rate? Milyen növekedési üteme lenne? And so we go around the table and each person contributes. If this company was perfect, it would look like this. Ülünk az asztal körül, és mindenki elmondja, hogy ha tökéletes lenne a cég, szerintem azért lenne, mert. And another part of the magic wand exercise is to imagine that you have no limitations. A másik része ennek a gyakorlatnak az, hogy korlátok nélkül lehet gondolkodni. Imagine that you have all the intelligence and all the ability. Az összes tudás és minden képesség birtokában vagy. And you have all the education and all the experience. Mindenféle tudás, elsajátított tudás és tapasztalat And birtokában you vagy. have all the talents and all the skills. És minden tehetség, minden képesség a kezedben That van. you can do anything in the future. Bármire képes vagy a jövőben. If you could do anything in the future, if you could wave a magic wand, how would your future be different? Ha bármire képes lennél, és csak egy varázspálca kéne hozzá, akkor mitől lenne más az a jövő? We call this no limit thinking. Ez a korlátok nélküli, no limit, korlátok nélküli gondolkodás. A friend of mine calls this a 5-year fantasy. Egy másik barátom szerint ez az 5 éves fantáziálás programja. You cannot change the past. Mert ugye a múltat nem tudjuk megváltoztatni. But you can create almost any future that you want. De bármilyen jövő megteremthető számodra. So wave the magic wand over your income and your business. Tehát fogjuk azt a varázspálcát, és a bevételünk az üzletünk fölött súlyintsuk meg. If this business was perfect for you in 5 years, what would it look like? Ha 5 év múlva tökéletes lenne ez az üzleti tevékenység, az mitől lenne az? How big would your business be? Mekkora lenne a volumene? How many downlines would you have? Hány alsó vonalad lenne? How much income would you be earning each month, each year? Havonta, évente mennyi bevételed lenne? What kind of a home would you live in? Milyen otthonban élnél? What kind of a car would you drive? Milyen autót vezetnél? If your business was perfect in 5 years, what would it look like? Ha tökéletes lenne 5 év múlva, hogyan néz neki? And how would it be different from today? És mennyiben különbözne a maitól? Then what you do, and this is a
skill of top people. És aztán ami következik, és ez megint csak a top embereknek a sajátja. You project forward 5 years and then you look back to where you are today. 5 évre előre gondolkodok, majd visszatekintek oda, ahol ma vagyok. And you say, what would I have to do starting today to create my perfect future? Mától kezdve mit kéne tennem ahhoz, hogy megtörténjen az a tökéletes jövőképen? And then you take the first step. És akkor megteszed az első lépést. And this is the most important part of all. És ez az egésznek a legfontosabb Take része. the first step. Az első lépés megtétele. And as we said yesterday, you can always see the first step. És ahogy mondtam tegnap is, az első lépés mindig látszik. And if you take the first step, the second step will appear. Mert hogyha megtetted az első lépést, megjelenik a második. And when you take the first step, you get immediate feedback, Az első lépésből már azonnal van which visszacsatolás, enables you to correct amely segítségével korrigálhatsz, and learn. tanulhatsz. And you'll get ideas. Ötletekeid lesznek, And you'll get more self-confidence. és nagyobb lesz az önbizalmad. So my wife and I do this every year. Feleségem és én évente eljátszuk We ezt. imagine that the next year is going to be a perfect year. Elképzeljük a következőt, mint egy tökéletes évet. And we decide what would have to happen to make it a perfect year. És aztán eldöntjük azt, hogy minek kéne megtörténnie ahhoz, hogy tökéletes legyen. And we write down all the things we want for ourselves and our family. Leírjuk az összes dolgot, amit kívánunk magunknak, a családunknak, And then at the end of the year, we look at it. és aztán az év végén visszatekintünk. And you will be amazed at the changes that take place in your life. Megdöbbentek majd, hogy mennyi változik az életetekben. The most important requirement for success is clarity. A siker szempontjából a legfontosabb követelmény a tisztánlátás. Which comes before focus. És ez valahol még az összpontosítás, a fókusz előtt van. Because of the power of attraction, you will attract into your life everything you need to achieve your goals. Mondtuk tegnap, hogy a vonzerő segítségével bevonzol mindent, ami szükséges a sikerhez. But the universe only requires one thing from you. Azonban az univerzum egyetlen egy dolgot vár el tőled. You must be absolutely clear about what you want. Abszolút egyértelmű, kristálytisztán kell látnod, hogy mit akarsz. You must have a clear vision of what your perfect future would look like. Tiszta, egyértelmű jövőképet kell legyen. Then the next thing you do is you take a look at your family. Aztán a következő dolog, amit csinálsz, megvizsgálod a családot. If your family life was perfect in 5 years, what would it look like? Milyen lenne, hogy néz neki egy tökéletes családi élet 5 év múlva? How would it be different from today? Miben különbözne a maitól? And you look back to the present, and what could you start doing today to create that beautiful future? Visszatekintesz a jelenkorra, és megnézed, hogy mit kell tenned ahhoz, hogy egy csodálatos jövőt építs. What kind of a home would you like to live in? Milyen otthonba szeretnél élni? What would you like to do with your family? Mit szeretnél tenni a családdal? What kind of lifestyle would you want? Milyen életstílust követelnél meg What magadnak? would you want to provide for your family? Mit szeretnél megadni a családnak? And the greater clarity you have with regard to that, the faster you move toward it. Minél tisztában látod mindezt, annál gyorsabban And the haladsz. faster it moves toward you. És annál gyorsabban jön felé. And the more you attract people and ideas to make it happen. És még több ember fog hozzád jönni, amitől még boldogabb leszel. Most people have no idea what their perfect family life would look like. A legtöbb embernek elképzelése sincs arról, hogy mitől lenne tökéletes a családi élete. I can tell you so many stories Annyi történetet tudnék elmesélni. where husband and wife sat down Férj, feleség leül, and they said, we want to live in our perfect home. és azt mondják, a tökéletes családi otthonban szeretnénk And what would élni. our perfect home look like? Hogy nézzen ki a tökéletes családi otthon? Where would it be located? Egyáltalán hol legyen? And then they went and they began to look at homes for sale Elkezdtek ugye nézegetni eladó and lakásokat, take pictures fényképezni, and cut pictures out of magazines. újságokból kivagdostak And then they képeket. create a board with pictures of all the things that would be in their perfect house. Egy tabló kialakult abból, hogy mi minden lenne ebbe a tökéletes otthonban. And sometimes they call this a dream board. Az álomtabló volt, And amazingly, they start to attract opportunities to find their perfect home. és hihetetlen volt, hogy elkezdtek megjelenni a lehetőségek, hogy megtalálják a tökéletes My otthont. wife and I did this many years ago Sok-sok évvel ezelőtt mi is megcsináltuk a when we did not feleségemmel, have the money. még nem volt pénzünkről, But we wrote down 42 things we wanted in our dream home. de leírtunk 42 olyan dolgot, amit szeretnénk majdani. And then the world Otthonban. started to change around us. Aztán a világ elkezdett megváltozni And körülöttünk. 3 years later, we walked into a house 3 év múlva and it was exactly our dream house. átléptük a küszöbét az akkor leírt And it was exactly- álomotthonnak. And it was exactly a price we could afford. Pontosan az, amire vágytunk. And
Now, I know that you are from Hungary and from Eastern Europe. Tudom, hogy itt Magyarországról és Kelet-Európából vannak jelen vendégek. So you may be a little bit skeptical. Talán egy kicsit szkeptikusak vagytok. And so you're saying, yes, but what if it doesn't work? Persze azt hallom, hogy igen, na és mi van, nem működik? But that's the wrong question. Na de ez a rossz kérdés. The right question is, what if it does work? A helyes kérdés az is, mi van, ha működik? What does it cost? Mibe kerül? It costs a piece of paper. Egy darab papírnyiba. If you don't have a piece of paper, your mother will give you the piece Ha of paper. nincs egy darab papírod, kérj a mamától. She wants you out of the house anyway. Mert amúgy is szeretné, ha már végre elköltöznél. The point is that being clear about what you want activates all the powers of the universe. Tisztánlátás magaddal kapcsolatban, hogy mit akarsz, aktiválja, életre kelti benned az összes lehetséges erőt. Activates the power of cause and effect. És aktiválja az okokozat Your clear erejét. picture of what you want creates the effect of that picture in your life. Egyértelműen akarni, tudni, hogy mit szeretnél, hozza létre azt az okozatot. It activates the power of belief. A hit erejét. If you absolutely believe you're going to achieve it, you'll start to find ways to make it Ha possible. szilárdan hiszel abba, hogy el fogod érni, akkor meg fogsz tenni mindent azért, It hogy elérjed. activates your superconscious mind. És gyakorlatilag aktiválja a teljes öntudatos erődet. And this brings you ideas and insights to achieve your goal. Új ötleteket ad neked, amivel elérheted a Now, célod. the third area has to do with your health. Ugye a harmadik terület, amiről beszéltünk, az egészség volt. Your goal is to live a long, healthy, happy life. Célunk, hogy egészséges, hosszú életet éljünk. Your goal should be to enjoy perfect health. Hogy tökéletes egészségnek örvendjünk. So imagine that your health was perfect sometime in the future. Képzeljük el, hogy tökéletes egészségnek örvendünk valamikor a jövőben. You could wave a magic wand. Jön a varázspálca. How would your health be different from today? Mennyiben lenne más az egészségünk? And what could you start doing today to begin achieving perfect health? Mit tehetnék ma azért, hogy elérjem a tökéletes And then egészséget? you take the first step. És aztán megteszed az első lépést And you take the first step immediately. azonnal. Here's an interesting discovery. Egy nagyon érdekes felfedezés. If you don't take the first step immediately, you will probably never take it at all. Ha nem teszed meg azonnal az első lépést, soha nem fogod megtenni. Because of the path of least resistance. Mert a legkisebb ellenállás működik. You'll turn on the television. Hát nem kapcsolod ki a tévét. You'll read the newspaper. Vagy inkább bekapcsolod a tévét, inkább újságot You'll olvasol. delay until tomorrow or the next day. Majd holnap ráérünk még, holnap után. If you have a good idea, move quickly Ha jó ötletetek van, azonnal cselekedjetek. to create your perfect life. Ahhoz, hogy a tökéletes életetek And the fourth megteremtődjön. area has to do with your financial independence. A negyedik terület pedig a pénzügyi függetlenségé. Based on your cost of living today, Az életetek mai költsége alapján. if you were debt free, Ha abszolút adósságmentesek lennétek, how much would it cost you to live comfortably for 20 years? mennyi kéne ahhoz, hogy kényelmesen éljetek 20 évig? Now, that's a big number, Ez jó hosszú szám, but you have time, hát időnk van, so you write it down úgyhogy írjuk le. and you put it into your mind. És azért legyen ott valahol a And then your gondolataink. mind begins to work on it. Mert a gondolataink kapcsán elkezdünk tovább gondolkodni. And you start to attract opportunities to make it És possible. elkezdjük bevonzani a gondolatokat, ötleteket, So lehetőségeket. thinking about the future is what top people do. Tehát a top emberek a jövőről gondolkodnak. And they idealize and they imagine a wonderful future. Idealizálnak, elképzelik a csodálatos jövőt. And thinking about your future raises your self-confidence and self-esteem. A jövőről gondolkodva erősödik az önbizalmunk, erősödik az önbecsülésünk, It releases endorphins in your brain and makes you happy. endorfinok szabadulnak fel az agyunkba, és boldogok It leszünk. gives you energy and it makes you more creative. Energiát ad, energikusabb leszünk, kreatívabbak leszünk. So the next orientation is goal orientation. A következő irányultság tehát a goal, a cél I irányultság. promised you yesterday we would talk about this. Tegnap ugye ígértem, hogy erről lesz szó. Top people think about their goals all the time. A top emberek állandóan a céljaikról They gondolkodnak. think about the future all the time. Mindig a jövőjükön jár az eszük. And then they think about their goals all the time. Aztán is a céljaikon. And your goals are where you take your ideas for the future and you write them down on paper. Céljaink azok, amik a jövővel kapcsolatos elképzeléseink, amiket most papírra vetünk. It's very much like deciding on a dream house. Nagyon hasonlít ahhoz, mint az álom otthon. And then you start to write down pictures of what it will look like. Elkezdjük leírni, akár lerajzolni, hogy fog kinézni. There are some magazines in the US Vannak Amerikában újságok, kiadványok, and they are for dream houses.
ami például az álomotthonról And what szól. they do is they show a picture of a beautiful house, Csodálatos házról egy kép, and then they show the blueprints. és aztán ott vannak a tervei. Exactly how that house would be laid out and designed. Tehát precízen a műszaki tervei. And you can buy a magazine with 100 different beautiful homes. Meg lehet venni akár egy ilyen újságot, és 100 különböző ilyen otthon van benne. And this gives you a picture to feed into your mind. Viszont ennek alapján egy kép letárolódik az agyadban. You say, this is the house we would like. Ez az a ház, amit szeretnék. This is the layout of the house. Ez az az elrendezés, amit And as you szeretnék. create this picture, the picture is played into your brain. Ez a kép pedig megjelenik az agyadban, And megmarad. then your brain goes to work Az to agyad bring this pedig- picture into your life. Az agyad pedig munkához lát, hogy ezt a képet megvalósítsa az So életedben. I've taught goal setting all over the world. Egész életemben, vagy világszerte tanítottam azt, hogy hogyan határozunk meg I am probably célokat. the best-selling author on goal setting in the world today. Merem mondani, hogy ebben a témában a legjobban, a legtöbbet eladott kiadványkönyv az enyém. In 26 languages. 26 nyelvre fordították le a And my books are könyveimet. 300 pages long 300 oldalas könyvek, with workshops and exercises. benne sok-sok gyakorlat, But since you're some of the smartest people in Europe, I'm going to give you a short version. de mivel Európa krémje ül itt, egy lerövidített verziót kaptok. I'm going to give you a very simple recipe you can use to double your income and to achieve anything you want in life. Nagyon egyszerű receptet kaptok arra, hogy megduplázzátok a bevételeteket, bármit elérjetek And az this életben. recipe works like a treadmill. És a recept, ugye tudjuk, úgy működik, majd csodát tesz, mint a futópad. I've had people come back to me and say that it has transformed their lives. Jöttek emberek vissza, azt mondták, átalakította az életem. People have gone from being broke to being millionaires in 18 months. 18 hónap alatt a csődből a milliómosságig vitte. And that's not million forints. De nem forint milliómosságig. That's euros or dollars. Euró, dollár milliókról beszélek. So here are the 7 key parts of the recipe. Tehát a recepthez szükséges 7 dolog. Step number 1, decide exactly what you want. Döntsd el első lépés, döntsd el precízen, hogy mit akarsz. Be very, very clear. Nagyon-nagyon tisztán, egyértelmű. Your goals should be so clear that you could tell them to a 6-year-old child. A céljaid legyenek annyira egyértelműek, hogy egy 6 éves is megértse. And the 6-year-old child could understand your goal Ha egy 6 éves megérti, and could also tell you how close you are to achieving your goal. akár azt is megmondja, hogy milyen közel állsz hozzá. You see, if you ask a group of adults, do you have goals? Mert kérdezzünk meg felnőttek egy csoportját. Vannak céljaitok? Everybody says, yes, of course I have goals. Persze, hogy vannak céljaink. And this is a great danger. Ez egy nagy veszély, Because if you think you already have goals, you'll never set any goals. mert ha azt hiszed, hogy vannak céljaid, sosem alkottál So I'll say, magadnak okay, célokat. what are your goals? És akkor ilyenkor kérdés, mik a céljaid? I want to be rich. Gazdag szeretnék lenni? I want to be happy. Boldog szeretnék lenni? I want to have a nice relationship. Jó lenne egy párkapcsolat? I want to travel. Utazni szeretnék? These aren't goals. Ezek nem célok, These are wishes. vágyak, These are fantasies. fantázia. Crazy people in mental hospitals have the same fantasies. Dili házakban ül sok-sok ember, aki ilyen fantáziákon töri a fejét. A goal is something very different. Egy cél, az teljes mértékben más. A goal is something very specific and it's very clear. Nagyon specifikus, nagyon egyértelmű. You see, your brain is incredibly powerful. Mert az agyadban hihetetlen erő van. Your brain will work 24 hours a day to bring you your goals. Nap 24 órában fog dolgozni azon, hogy a céljaidat teljesíts. Your brain will activate all kinds of powers in the universe. Az univerzum sok-sok különböző erejét aktiválja az agyad. But your brain is simple. Azonban nagyon egyszerű And az so it agyad. must be clear about the goal that you want. Ezért kell egyértelmű legyen a cél, amit akarsz. When you pass on a command to your brain has to be able to understand it like a child. Amikor egy utasítást adsz az agyadnak, azt úgy kell az agyad megértse, mint hogy egy 6 éves gyerek. So it has to be simple and clear. Legyen egyértelmű és egyszerű, And it has to be specific. de specifikus. Now the second step is to write it down. Következő második lépés, írjuk le. Only 3% of adults have written goals. Felnőtteknek mindössze 3%-ának van papíron megfogalmazott And they célja. earn 10 times as much as anyone else. És 10-szer többet keresnek, mint bárki más. Everyone works for the people with written goals. Mert mindenki más dolgozik azoknak, akik leírták a céljaikat. The person with written goals controls their life. Mert gyakorlatilag ők irányítanak mindent. It's like putting a program into a computer and then letting the computer run.
Egy kicsit olyan, mint amikor egy programot írsz a számítógépnek, és megnyomod az So you Enter-t. always write your goals down in the present tense, Mindig írjad le a célodat Ez jelen időben. as though they are already a reality. Úgy, mintha már valóság lenne. For example, you want to make 2013 the best year of your life. 2013 a legjobb évem legyen. So you imagine that it is December 31st already. Elképzeljük, hogy már szilveszter napja van, And you say, this has been a great year because I have achieved these goals. és akkor azt írjuk, hogy ez egy fantasztikus év volt, mert ezeket a célokat értem el. And you write, I earned this amount of money in 2013. Ennyi pénzt kerestem 2013-ban. I live in this kind of house. Egy ilyen házban éltem. I drive this car. Egy ilyen autót vezetek. I take this vacation. Egy ilyen utazáson vettem Whatever részt. your goals are, write them down as though they were already a reality. Írd le úgy, mintha már megtörtént volna. Your subconscious mind can only take commands that are written in the present tense Mert a tudatalattid csak jelen idejű utasításokat or tud feldolgozni. spoken in the present tense. Vagy pedig elmondott. Step number 3 is to set a deadline on your goal. A következő, hogy egy határidőt mellé rendeljünk. Your subconscious mind is like a factory. Mert a tudatalattink ugyanolyan, mint egy gyár. It needs a deadline for production. Csak a határidőkben tud gondolkodni. So you don't say, I want to make this amount of money sometime. Nem azt mondjuk, hogy szeretnék ennyi pénzt keresni So valamikor, whenever you write a goal, you say, I achieve this goal by this date. hanem ekkorra és ekkorra szeretném elérni. And that tells your subconscious mind that this is when you want it. Ebből a tudatalattink is tudja, hogy mikorra akarod. And your subconscious mind works 24 hours to bring you that goal. A tudatalatti pedig a nap 24 órában dolgozik, hogy ezt elérd. And thousands of people have told me that they achieved their goal exactly on the day that they had written down. Több ezer embertől hallottam azt, hogy azon a szent napon érték el, amiket leírtak. Now sometimes things will change. Vannak alkalmak, amikor módosul az időpont. Sometimes you'll achieve your goal much faster. Van, amikor sokkal gyorsabban éred el a célod. Sometimes it will take longer. De van, amikor egy kicsit később. But give your brain a date to focus on. De legyen egy időpont az agyadnak meghatározva. Now step number 4 is to make a list. A negyedik lépés egy listát készíteni. Make a list of everything that you could do to achieve your goal. Minden, amit megtehetnék azért, hogy elérjem a célom. Little things, big things, write them all down. Apróságok, nagy dolgok, írd le mind. As you think of new things, write it down on the list. Ha valami eszedbe jut új dolog, írd le. There is something incredibly powerful about a list of activities to achieve your goal. Hihetetlen ereje van egyébként egy listának, amiben felsorolt, hogy mit When you tehetsz a start célod to write érdekében. out your list, Akkor elkezded you start to activate your mental powers. leírni ezt a listát, elkezded aktiválni a szellemi energiáidat. You start to believe, I can do this. Elkezdesz hinni abba, I can do igen, this. meg tudom csinálni. Henry Ford once said, the biggest goal can be achieved if you break it down into enough small parts. Henry Ford mondta azt, hogy a lehető legnagyobb célok is elérhetők, hogyha eléggé kicsi elemekre tudjuk bontani őket. One of the secrets to great achievement is to break your goal down into little A parts. nagy teljesítményeknek az egyik titka az pontosan ez, hogy képesek vagyunk le apró részekre bontani And őket. then just do one part at a time. És aztán első dolgok először lépésről lépésre haladva. Now, once you have a list, step 5 is to organize the list. Ha megvan a listánk, 5. lépés mindezt megszervezni. Just as if you were going to create a checklist for a project. Tehát ha mondjuk egy projektnél egyféle ellenőrző listát akarunk létrehozni, All successful people work from a list. mert minden sikeres embernek van listája. And the list is organized by sequence. És ez valamiféle sorrendet követ. What do you need to do first? Mi az, ami megelőzi a másikat? What do you need to do second? Mi az, ami második kell legyen? And then the list is also organized by priority. Aztán prioritások szerint is. What is the most important thing to do on this list? Mi ezen a listán a legfontosabb? What is the second most Mi a important thing? második legfontosabb? I was giving a seminar in Australia a couple of years ago. Néhány évvel ezelőtt Ausztráliában jártam egy szemináriumon. And there was a man in the seminar, he's about 28 years old. Egy kb. 28 éves férfi, He was a very successful businessman. nagyon sikeres üzletember. And he was telling me that he had started his business when he was 18 years old. Mondja nekem, hogy 18 éves korában kezdte, And he had been working 7 days a week to build a successful business. 768 órában dolgozott, hogy építse And he az was now üzletet. 28 years old and he had a very successful business. 28 évesen ott volt, rendkívül sikeres, But he had never traveled. soha életében nem He had utazott. never done a lot of things he wanted to do as a young man. Egy csomó olyan dolgot elmulasztott, amit fiatalként szeretett volna. So he wanted to sell his business.
El akarta tehát adni a vállalkozását. But he told me he's been trying to sell his business for 6 months and he cannot sell the business. Mondja nekem, 6 hónapja próbálkozom, nem megy. And so he can't get away. Egész egyszerűen nem tud szabadulni. He's trapped by the business. A saját vállalkozásának a fogja. So I asked him, I said, have you read any books about how to sell a business? Kérdeztem tőle, olvastál-e bármilyen könyvet a vállalatok értékesítéséről? He said, are there books about how to sell a business? Létezik olyan könyv, ami erről szól? I said, yes, they sell hundreds of thousands of businesses a year. Mondtam, sok százezret eladnak belőle évente. There's lots of books written by experts on exactly how to sell a business. Sok-sok könyvet írt, sok-sok szakértő arról, hogy kell eladni egy vállalatot. He had no idea. Lövése se volt róla, hogy van ilyen. So he took action immediately. Azonnal cselekedett, It was lunch. ebédidő volt He went egyébként. out of the hotel where the seminar was. Kiment a szállodából, He went down the street to a bookstore. rögtön le az első könyvesboltig, He went to the business section. elment oda, ahol az ilyen könyvek vannak. And there's a whole series of books on how to sell your business. Egész könyvespolcnyi volt arról, hogy hogyan add el a He vállalkozást. bought 3 books. Megvett 3 könyvet, He brought them back to the seminar. visszahozta oda, ahol a szeminárium And he volt. said, these are incredible. Mondta, hogy ezek hihetetlenek. I had no idea that there's a system for selling a business. Soha nem gondoltam volna, hogy ennek az egésznek van egy rendszere. This will change my life. Mert ez meg fogja most már 2 months változtatni az later, életem. I got a letter from him. 2 hónappal később írt, He had followed the instructions in the book. követte a könyvben foglaltakat, He'd put together a plan. összerakta a tervét, He's organized the plan. sorrendbe szervezte, He contacted the right people. megfelelő emberekkel fölvette a Sold his kapcsolatot, business for a very good price. nagyon jó áron eladta a céget, And was leaving to travel around the world. és éppen indult egy földkörüli útra. The point of that story is that sometimes there's something you have to do first. A történetben a tanulság az, hogy vannak dolgok, amiket meg kell tenni először, első dolgok először. Once you set a big goal, maybe what you have to do is find out how other people have achieved it. Ki tudja, ha egy nagy célt meghatároztál magadnak, esetleg megtudni, hogy mások hogyan érték ezt el. Ask them questions, read their books. Feltenni a kérdést nekik, vagy elolvasni a könyvüket. Maybe in order to achieve your goal, you have to learn how others have done it. De lehet, hogy a saját célod megvalósításához célszerű megtudni, hogy mások hogy csinálták. Ingredient, when you set a list, when you organize a list by sequence and priority, you now have a plan. Ugye sorrend fontosság szerint összeraktuk a listát, adva van egy tervünk. Now you have a goal and a plan. Adva van a cél, adva van a terv. A person with a goal and a plan can accomplish extraordinary things. Bárki, akinek ez a kettő a kezében van, fantasztikus dolgokra képes. I guarantee you, you'll accomplish 10 times as much with a written goal and plan than you ever would walking around dreaming. Garantálom, hogy 10-szer többet értek el egy leírt tervvel, listával a kezetekben, mint hogyha csak bóklásznátok óriási dolgokról ábrándozva. Now step number 6 is take action. Hatodik lépés a cselekvés. Do something immediately. Azonnali cselekvés. Take the first step. Az első lépés Don't megtétele. delay. Nem késlekedni. Don't worry about it being perfect. Ne aggódjatok, hogy tökéletes lesz. Just do something to start the process. Lépjetek, indítsátok el a folyamatot. It's the most important part of changing your life. Az életetek megváltoztatásának a legfontosabb része ez. It's to be clear about what you want and take the first step. Egyértelműen látni, hogy mit akartok, és megtenni az első lépést. And step number 7 is what's going to make you happy, healthy and rich. A 7. lépés pedig az, ami boldoggá, egészségessé és gazdaggá fog tenni. Do something every day. Valamit csináljatok minden nap. Once you've decided on your goal, do something every day that moves you towards your goal. Ha eldöntöttétek, hogy mi a cél, ha már eldőlt, akkor minden nap tegyetek egy lépést ennek érdekében. 7 days a week. A hét napján. 365 days a year. Az év 365 Every napján. day do something that moves you towards your Minden goal. nap tegyetek valamit ezért. And what you do is you start to develop momentum and start to move faster and faster. Mert mikor ezt megteszitek, lendületbe fogtok, kaptok, és egyre gyorsabban fogtok haladni. And every time you take action, you get ideas. Minden alkalommal, amikor léptek, cselekedtek, abból ötletek is lesznek. And you get motivation. És motiváció And you lesz. get feedback. És visszacsatolás And you lesz. start to move faster and faster towards your goal. És egyre gyorsabban fogtok haladni a cél felé. And you start to attract people and circumstances to help you achieve the goal. Elkezdtek bevonzani embereket, helyzeteket, amikor elvisznek a cél felé. If I could give you only one skill in life, it would be the ability to write goals. Ha egyetlen egy képességet adhatnék nektek, az a célok írásban való That megfogalmazása will lenne. help you to be successful more than anything else. Mert bármi másnál sikeresebbé tehet. So here's the exercise. Akkor jöjjön megint egy This gyakorlat. is your homework exercise from this seminar. Házi feladat. Ezt kell majd megcsinálni otthon. This is what is called a take-home test.
Ez az úgynevezett otthonra elvégzendő teszt. You take this test home and you write the test yourself. Otthon mindenki saját maga írja meg a tesztet. And you get to grade your own test. Utána saját magának javítja. You can give yourself a high grade or a low grade. Eldönti, hogy jó osztályzatot kap, vagy nem. But it's up to you. De minden tőled függ. And the people who do this exercise when they get home will change their lives. És elmondom, aki ezt megcsinálja otthon, megváltoztatja az életét. And the people who don't won't. Aki meg nem, az nem. But if you will do this, it will change your life. De higgyétek el, megváltoztatja az You életeteket. take a clean sheet of paper Tehát veszünk egy üres papírlapot, and you write down 10 goals that you would like to achieve in the next year or so. 10 célt megfogalmaztok, amit az elkövetkezendő évben meg szeretnétek valósítani. Financial goals, business goals, health goals, Pénzügyi, üzleti, egészségügyi, family goals. családi. Just write down 10 goals 10 célt and write them in the present tense. jelen időben. I wrote out my 10 today. Egyébként itt van az én ma megfogalmazott 10 célom. Now, you can write more than 10 if you like, but you must write 10. De akarjátok, lehet többet is, mint 10, de 10 legyen. This is called the 10 goal exercise. Mert ez a 10 cél gyakorlata. Famous all over the world. Világszerte mindenki jól ismeri. From me. Hát legalábbis It's on YouTube. ott van a It's in different YouTube-on, languages. 24 nyelven. So you write down 10 goals. Tehát 10 cél. Then you imagine that you have a magic wand. Megint elképzeljük a varázspálcát, And you imagine that because you can write them down, you can achieve them. mert hogy le tudtam írni, akkor el is tudom érni. There's an incredible connection between the brain and the hand. Fantasztikus kapcsolat, összhang van az agy és a kéz között. If you can write the goal down, it means that you probably have the ability to achieve it. Ha megvolt a képességed, hogy leírjad, megfogalmazzad, valószínűleg benned van a képesség, hogy meg is valósítsd. Or you can find other people that will help you to achieve it. Vagy pedig találjál másokat, akik segítenek megvalósítani. So once you've written down these goals, Leírtuk a célokat, the goals that you write down are automatically programmed into your subconscious mind. ezek automatikusan beprogramozódnak a tudatalattidba. Not goals that you type on your computer, Nem azok a célok, amiket belegépelünk a but they must be számítógépbe. handwritten in the present tense. Szépen, kézírással, papírra, And jelen időben leírva. Automatically go into your subconscious computer. Automatikusan megjelennek a tudatalattiba. And your subconscious computer is like a great factory. A tudatalatti számítógépünk pedig olyan, mint And egy it nagy go- gyár. And it goes to work to produce the goal. Elkezdi a munkát, hogy And megvalósítsa. some of the things you write down will happen within 3 days. És amiket leírtál, néhány közülük 3 nap múlva valósággá válik. Sometimes within 24 hours. Van olyan, ami másnapra. Something else may take 6 months or 6 years. Más pedig 6 hónap, 6 év múlva. I had a gentleman in my class who set a goal to win a Nobel Prize in chemistry. Egyszer volt valaki, aki azt írta le, It took him kémiai Nobel-díjat nyerni. 22 years and he won the Nobel Prize. 22 év múlva kapta meg a kémiai Nobel-díjat. But for 22 years it was his goal. De 22 évig ott szerepelt a papíron az a cél. And once he won the Nobel Prize, he became one of the most famous and respected chemical scientists in the world. A világ leghíresebb és legnagyra becsültebb kémikussá vált. He worked on it every day. De minden nap dolgozott He said rajta. it was worth all the work. De aztán utána azt mondta, hogy minden percét The megérte. prestige of a Nobel Prize in his field was worth all the work. Ebben a világban egy Nobel-díjat, a presztízs az mindent But megért. he worked on it every day. De minden nap tett érte. So now you look this over and you say, well, I can have all of these goals sooner or later. És akkor azt mondom erre a listára, hogy jó, rendben van, előbb vagy utóbb mindegyik cél meg lesz. The only real question is how badly do you want this goal? A kérdés az az, hogy igazán mennyire akarjuk, hogy ez If meglegyen. you really want the goal, you will achieve it. Mert ha akarjuk, akkor meg lesz. Nothing will stop you. Semmi nem állhat utunkba. But let's say you have a magic wand. De mondjuk ott van a varázspálcánk, And this magic wand gives you a special privilege. és egy különleges képességünk lesz. With this magic wand, you can wave it and you can achieve any one goal on your list within 24 hours. Ezen a listán lévő bármelyik célkitűzést 24 órán belül teljesíthetjük. So you go over this list and you say, if I could achieve any one of these goals within 24 hours, Nézem ezt a listát, és azt mondom, hogy ha bármelyik célt meg elérhetném 24 órán belül, which goal would have the greatest positive impact on my life? melyik gyakorolná a legnagyobb, legpozitívabb hatást az életemre? Which goal would help me to achieve more of my other goals? Melyik lenne az, amely a legtöbb többi cél megvalósítását And segíteni? then you put a circle around that goal. És akkor azt szépen bekarikázom. And then you take a clean sheet of paper Fogunk megint egy üres papírlapot, and you write the goal at the top of the page in the form of a present tense statement.
Tehát ezt a célt fölírom megint jelen időben. I achieve this goal by this date. Ezt a célt erre a napra teljesítem. Then you make a list of everything you could do to achieve the goal. Aztán felsorolok mindent, amit tehetnék ennek érdekében. The books you could read. Milyen könyveket kéne elolvasni, People you could talk to. milyen emberekkel kéne beszélni, Actions you could take every day. milyen lépéseket, milyen And tetteket then you tehetnék meg naponta. organize this list Ezt a listát aztán szépen összeszervezem until you have a plan. egy tervvé. And then you take action on this list. Aztán a tervet megvalósítom. And then you do something every day. Minden nap teszek érte. And the only question you ask is, how? Az egyetlen kérdés, amit mindig fölteszek, How can hogyan? I achieve this goal? Hogyan tudom elérni ezt a célt? This is the mark of the real winner. Mert ez a valódi győzteseknek a mutatója. The winner is convinced I'm going to achieve this goal. Mert hiszen a győztes az meg van róla győződve, hogy ő teljesíteni fogja a célt. Only question they ask is how do I Számára achieve az this goal? egyetlen kérdés az az, hogy hogyan. And when you wake up in the morning, think about the goal. Reggel, amikor fölkeltek, első gondolatotok a cél legyen. Ask yourself this minute. Rögtön kérdezzétek meg If magatokat. you could achieve any one goal in the whole world, which one goal would help you the most? Ha bármilyen célt elérhetnétek a világon, mi lenne az az egy, ami a legtöbbet segítene? Which one goal would help you the most to double your income? Melyikkel lehetne megduplázni a bevételeteket? And you must have absolute clarity about your answer. Abszolút tisztánlátás kell a válasszal kapcsolatban. Now, once you've written down your goals Tehát leírtuk a célokat, and you have your most important goal, a legfontosabb célt is tudjuk. this becomes your focal point. Ez válik a fókuszponttá, This becomes where you focus all your time and energy. az, amire minden energiánkat összpontosítani fogjuk. This becomes your major definite purpose in life. Ez lesz az életünk legfontosabb célja. Your life begins to become great when you become clear about your most important goal. Az életünk akkor válik igazán nagyjá, jóvá, amikor a legfontosabb célunkat tisztán And látjuk. as you work on this goal every day, És what ahogy happens to your other goals? ahogy dolgozunk ezen a célon napról napra, mi történik a többivel? As you work on this one goal, you start to make progress on all your other goals. Ha ezen az egy célon dolgozunk, akkor haladást érünk el az összes többivel is. You start to become more positive and more focused. Pozitívabbá válunk, jobban összpontosítunk. As you think about this goal, you start to attract people and ideas to make it possible. Elkezdünk embereket, ötleteket, gondolatokat bevonzani, amik lehetővé teszik. Remember, your mind is very powerful. Mert tudjuk, hogy mekkora erő van az elménkben. And when you start to focus your mind, you're like that Death Star in the Star Wars movies. És hogyha az elménket összpontosítani tudjuk, akkor válunk a csillagok háborúja halálcsillagává, annyi erővel. When you focus your mind, it's very powerful. Hihetetlen erő összpontosulhat belénk. So this brings us to the third orientation. Ez vezet el a harmadik orientációhoz, irányultsághoz. And the third orientation is excellent orientation. Ez pedig a kiválóság. That means that you have to commit to becoming excellent at your work. Tehát vállalnunk kell azt, hogy kiválóak leszünk abban, amit You csinálunk. have to make a decision to be in the top 20% of your field. El kell határoznunk azt, hogy oda kerülünk a felső 20%-ba. And then to be in the top 10%. Aztán később a 10-be. And remember, the making of the decision is the most important part. Emlékezzünk rá, hogy a döntést meghozni a legfontosabb lépés. So you look at all of your skills today, Tehát megvizsgáljuk az összes képességünket ma. and there are only between 5 and 7 skills that account for your success. 5 vagy 7 olyan képesség van, ami a sikert befolyásolja. And then of those 5, there's only 3 that account for 90% of your success. De az 5-ből már csak 3 van, ami a sikernek a 95%-át adja. And here's what we've discovered. Ezt erre jöttünk rá. Your weakest key skill sets the height of your income. Gyakorlatilag a bevételünknek a mértékét a kulcs képességeink közüli leggyengébb határozza meg. You could be good at many different things, but the one skill where you're the weakest will hold you back more than anything else. Sok dologban lehetsz kiváló az életben, de az az egy, amiben a leggyengébb vagy, az fog meghatározni. And almost invariably in this business, it's the fear of rejection, of hearing the word no. Ebben az üzletágban a legtöbbször az elutasítástól való félelem, a nem szótól való félelem az. When you get over that, you'll have no limits to Ha what you can do. ezen túlléptek, akkor előttetek már semmi akadály. And the more times you encourage people to say no, the more unafraid you will become. Minél többször bátorítotok embereket arra, hogy nemet mondjanak nektek, annál kevésbé fogtok So, félni. as I said yesterday, this is what you do. Tehát, ahogy mondtam tegnap, következőt lehet tenni. Imagine you could wave a magic wand, Tehát meg tudjuk lengetni a and varázspálcát,
absolutely excellent in any one skill in the whole world. Abszolút kiválóvá válhatunk egy valamiben a világon. What one skill, if you were excellent at it, Mi lenne az az egy képesség, ha amiben kiváló lennél? would help you the most to achieve your most important goal? Ami a legtöbbet segítene abban, hogy a legfontosabb célodat teljesítsed. You see, to achieve a goal you've never achieved before, you must develop a skill you've never had before. Mert egy eddig soha nem ért cél teljesítéséhez egy eddig soha nem birtokolt képesség szükséges. You must become excellent in an area where you have not been excellent before. Kiválóvá válni egy olyan területen, ahol eddig nem voltál az. But remember, all skills are learnable. De azért arra emlékszünk, hogy minden képesség tanulható. So whatever that skill is, be very clear about the skill you need. Bármi is, tehát a képesség, lássuk egyértelműen, hogy mi az. And then you take a clean sheet of paper. Vesszük megint az üres papírt. And at the top of the page, you write these words. A lap tetejére a következő szavakat írom. I am absolutely excellent at this skill by this date. Abszolút kiváló vagyok ebben a képességben erre a napra. And give yourself 3 months or 6 months or a year. Adjál magadnak 3 hónapot, 6 hónapot, egy évet. It takes a long time to be excellent in a skill area. Mert időbe telik, hogy kiválóvá váljál egy-egy képességben. And then make a list of everything that you could do to become excellent in that one area. És aztán sorold föl, hogy mi mindent tehetsz azért, hogy azon a területen kiválóvá váljál. The people you could talk to. Kikkel beszélhetnél? The actions you could take. Milyen lépéseket tehetnél meg? Books you could read. Milyen könyveket olvashatnál The el? audio programs you could listen to. Milyen hanganyagokat hallgathatnál And el? then you organize the list into a plan. A listát pedig szervezd tervé. And then you take action on your plan. Aztán kezd el megvalósítani a tervet. And then you do something every day. És minden nap tegyél érte. Every day, 7 days a week, you do something that makes you a little better. Minden nap, a hét napján tegyél valamit azért, hogy egy kicsit And jobb you take the legyél. first step. Az első lépést tedd meg. Every day you take a step. Minden nap tegyél meg egy lépést. Now, here's a remarkable discovery. Egy fantasztikus felfedezés. The top people in the world use this strategy to get to the top. A világon a kimagasló emberek ezzel a stratégiával jutottak a csúcsra. We talked yesterday about climbing the ladder of success one skill at a time. Tegnap ugye arról beszéltünk, hogy képességről képességre másszuk meg a siker létráját. But here's what happens. Következő történik. As you work on this one skill, you start to improve in every other area as well. Egy képességet fejlesztve javulni fogunk, javulást mutatunk minden más területen is. You start to move forward in every area of your life. Az élet minden területén elkezdünk előre jutni. Just as you focus on a single goal, you start to achieve success in all your goals. Egyetlen célra összpontosítva minden más célunk is, is közelebb kerülünk. When you focus on a single skill, you start to get better in every area. Egyetlen képességre koncentrálva minden más területen is fejlődünk. Now, it was once said that happiness is the progressive realization of a worthy ideal. Egyszer azt mondták, hogy a boldogság egy arra méltó gondolat progresszív megvalósítása The tulajdonképpen. number one goal that we all have is to be happy. Tehát az egyes számú célja mindegyikünknek, hogy boldogok legyünk. And when you feel yourself moving forward toward your goals, you feel happy all the time. És ha érezzük, hogy haladunk a cél felé, mindig boldogok leszünk. Your self-esteem goes up. Erősödik az önbecsülés. Your self-confidence goes up. Az önbizalmunk. Your energy levels go up. Az energiaszint. You become an optimist as you feel yourself moving forward. Ahogy érezzük, hogy haladunk, optimistává And válunk. this is totally under your control. És ez teljes mértékben a ti kezetekben You can van. take complete control of your future by simply setting a goal Egyszerűen a kezetekbe And vehetitek a making a jövőtöket. plan. Azzal, hogy célt határoztok meg, tervetek van, selecting a key skill and working on that skill. kiválasztjátok a legfontosabb képességet, dolgoztok rajta. And it's almost like the goal is the bullets and the skill is the powder in the cartridge. Drives it forward. Azt mondhatjuk, hogy nagy valószínűséggel a cél maga az a golyó, a képesség pedig a hozzávaló lőpor. Megvan. Jod. Now, Gyutacs. once you have mastered this skill, then what do? Na, ha már a kezünkben van a képesség, akkor mit csinálunk? You use the strategy of the highest performers in the world. A világon a legjobban teljesítőknek a stratégiáját tesszük a magunkévá. You say, now what skill will help me the most Azt to achieve mondjuk, my hogy goal? most mi az a képesség, amivel el tudom érni a célomat. And you write it down.
leírjuk, and you make a plan, tervet készítünk, and you work on developing that new skill. dolgozunk az új képesség And for elsajátításán. the rest of your life, you become a learning person, És életünk hátralévő részében tanulni fogunk. continually working on the development of the most important skill. Folyamatosan fejleszteni fogjuk az akkor legfontosabb képességünk. So remember the 2 points. Két dologra emlékezzünk. Number 1 is all skills are learnable. Ugye minden képesség elsajátítható, You can learn any skill you want to learn. bármilyen képességet megtanulhattok. And here's what they discovered. Mire jöttek rá? The more you learn, the more you can learn. Minél többet tanulsz, annál többet tudsz elsajátítani. The more you learn, the easier it is for you to learn new things. Minél többet tanulsz, annál könnyebbé válik új dolgok elsajátítása. And the second point is that you could be only one skill away from doubling your income. A második dolog pedig az, hogy lehet, hogy csak egyetlen képesség választ el attól, hogy megduplázd a bevételeidet. You are probably only one skill away from doubling your income. Valószínűleg egyetlen képesség választ most is el attól, hogy megduplázd a And képességeidet. now you know what it is. És most már tudjátok, hogy You mi know az. the skill that you need Tudjátok, hogy melyik to az a achieve the goal képesség. that you want to achieve. Mi az, hogy mi kell ahhoz, hogy elérjétek a Now you célotokat. have complete control over your future. Teljes mértékben a kezetekben van a jövőtök. And this brings us to another orientation that top people have. Elvezet ez egy másikféle irányultsághoz, ami And it's called result orientation. a toppon lévőknek megadatott, az Top eredményorientáltság. people are very focused on results. Nagyon-nagyon koncentrálnak az eredményre. Your most valuable financial asset is your earning ability. Hiszen tudjuk, hogy a kereseti képességünk a legfontosabb pénzügyi eszközünk. Your earning ability is your ability to get results that people will pay you for. Az a képesség, hogy olyan eredményeket mutassunk föl, amiért mások pénzt adnak. Your earning ability is the most valuable asset you have. Ez a kereseti képesség a legfontosabb eszköz vagyontárgyunk, amink van. And so your ability to get results determines your whole future. Tehát a jövőnket pontosan az a képességünk határozza meg, hogy milyen eredményeket tudunk The elérni. definition of leadership is the ability to get results. A vezető is arról szól, hogy milyen eredményeket tud So felmutatni. the question you ask is, what are the most important results expected of me? A kérdés tehát, amit föltetsz, hogy mi az a legfontosabb eredmény, amit tőlem elvárnak. Now, I'll give you a very simple way to double your productivity and double your results. Mondok egy nagyon egyszerű módszert arra, hogy az eredményeket és a termelékenységünket megduplázzuk. Is begin every day by making a list of everything you have to do. Kezdjük a napot azzal, hogy egy listát készítünk arról, amit tennünk kell. All top time managers work from a list. Mindenki a toppon lévő közül listából dolgozik. If something new comes up, write it down on the list before you do it. Ha valami új előkerül, azonnal írjuk le a listára, még mielőtt lépnénk. Don't keep responding to telephone calls and dings on your email. Nem kell azonnal fölvenni a telefont, ha csöng, nem kell azonnal válaszolni egy e-mailre. Make out a list and work your list. Legyen meg a lista, menjünk végig a listán. Then the second step you do is you set priorities on this list. A listát priorizáljuk. What are the most important activities on this list? Melyek a legfontosabb tevékenységek ezen a listán? The rule is that you should pick 3 activities that you want to achieve each day. Az a szabály, hogy erről a listáról legalább 3 dolgot választatok ki, amit el akartok aznap érni. If you can achieve 3 tasks each day, you're going to be very productive. Napi 3 feladat teljesítése már óriási változást hoz. You can use the 80-20 rule. Lehet használnunk a 80-20-as szabályt. It says that 20% of the things you do account for 80% of your results. A dolgok 20% annak, amit elvégzel, fogja meghozni az eredményeidnek a 80%-át. If you have a list of 10 tasks to do, 2 will be more valuable than all the others. Van egy 10-es listán, van 2 olyan dolog, ami az összes többinél fontosabb. But remember the great weakness. De azért ne felejtsük a fontos The great weakness gyengeséget. is to do little things, to do fun things. A gyengeség az az, hogy apróbb, szórakoztatóbb, egyszerűbb dolgokat választunk. And leave the big tasks undone. És a nagyobb feladatokat pedig ott hagyjuk. Végezetlenül. So you make a list and you organize the list by priority. Tehát legyen egy listánk, alkossuk meg a prioritásokat. Then you ask yourself this question. És aztán tegyük fel a következő kérdést. If I had to leave town for a month Ha mondjuk egy hónapra el kéne utaznom, and I could only do one thing on this list, which one task is most important? ha egy dolgot kéne erről a listáról megcsinálnom, mi lenne az? Mi a legfontosabb? And then you start on that task. És akkor kezdjünk And neki. you work 100% on that task. 100%-ot tegyünk bele ebbe.
you focus on your most important task Fókuszáljunk, koncentráljunk a legfontosabb feladatra, and push aside everything else tegyünk félre minden mást, and work until that one task is complete. dolgozzunk addig, míg az egy feladat meg nincs. If you can develop the ability to do this, you will double and triple your productivity as of Monday morning. Ha ezt ebben tudtok fejlődni, akkor megduplázzátok, meg háromszorozzátok a produktivitásotokat. I am the best-selling author on time management in the world. Időmenedzsmenttel kapcsolatban az általam írott könyveket adtak el a legtöbbet a világon. In 42 languages. 42 nyelven. And it's primarily because of one book that I wrote. Egyébként az egész egyetlen egy könyvről szól. I've written 55 books. Egyébként 55-öt írtam összesen. I write 4 books each year. Évente 4-et írok. But this one book has sold 5 million copies. De volt egy könyv, amiből 5 millió példányt And adtak it's el. here in Hungarian. Egyébként magyarul is And it's elérhető. called Eat That Frog. It's called Eat That Frog. Eat that frog. Eat that frog. Edd meg azt a békát. Eat the frog. Yeah. Has anyone read this book? If you have not read this book, please. Nyeld le. Köszönöm szépen, elnézést, nem én fordítottam. Nyeld le a békát. Ja, Szablivka? I'm sorry, I didn't know precisely the Hungarian translation. How do you but they say told me. Nyeld le a békát. Ja, Nyakoblika? All right. Azért még lesz munkám egy darabig. If you have not read this book, it's written, so it's a small book. It's easy to read, which is why it's so popular. Nyeld le a békát, tehát a könyv, nagyon rövid a könyv, nagyon népszerű. And it will change your life immediately. És elmondhatom, hogy megváltoztatja az életetek. Many people say it's the best book they ever read. Sokan mondják, hogy az életük legjobb könyve Many volt. people say it made them rich. Sokan mondják azt, hogy meggazdagodtam tőle. And it has one idea. És egyetlen egy gondolat van benne. The idea is very simple. It is to choose your most important task. Yes. Csókold meg a békát. Yeah. Skoskold meg a békát. It actually means kiss the frog. Kiss the frog. Okay. No, this is not Kiss the Frog. That is a different book. De ez egy másik könyv. No. This is Eat. Eat the Frog. Ez a könyv, amiről beszélünk, ott megesszük a békát, lenyeljük. The frog is your biggest task of the day. Mert tudnék, a béka az aznapi legnagyobb feladat. And if you do your biggest task first thing in the day, the whole day will be much easier Ha for you. túlléptünk a legnagyobb falaton, akkor onnantól kezdve könnyebb a nap. Thank you. Thank you. There it is. Eat that frog. Is that correct? Kiss that frog. Eat that frog. Right. All right. Thank you. My point is this. If you can start on your most important task, Ha a legfontosabb feladatot, begyűjtöm, visszaadom. And- Ha elkezdhetitek a legfontosabb feladatot, and discipline yourself to work on that task until it's complete, you will double your productivity that day and every day. és fegyelmezetten tudjátok ezt csinálni, akkor aznap és minden azt követő napon megduplázódik a produktivitásotok. Always look at your work and say, of all the things I can do, which is the most important? Mindig figyeljétek, nézzétek a munkát, mondjátok azt, hogy az összes dolog közül, amit ma megtehetnék, mi a legfontosabb. And then discipline yourself to do the most important thing until it's complete. És aztán fegyelmezetten csináljátok addig a legfontosabbat, ameddig be nem And fejeztétek. this is very difficult to do. Ez pedig rendkívül komplikált, It's nehéz. very difficult for us to get over the habit of wasting our time. Nagyon-nagyon nehéz leszokni arról, hogy az időnket pocsékoljuk. And we get in the habit of doing little things. Hogy apró dolgokkal And foglalkozzunk. we get in the habit of working on our computer Hogy a számítógépet and püföljük. talking to our friends. Hogy beszélgessünk But másokkal. all top people are highly productive. A top emberek rendkívül produktívak, Top people are famous for getting results. mert arról híresek, hogy eredményeket érnek el. Because the first thing in the morning they start on those results. Mert reggel már azzal kezdik, hogy milyen And they- eredmények kellenek. Do the most important things first. A legfontosabb dolgokat csinálják meg először. So always ask yourself, what can I and only I do
Tehát még kérdezzétek meg magatokat, mi az, amit én, és csak is én tehetek meg. that if done well will make a real difference. Amit ha megcsinálok, akkor tényleg változást hoz. What is the most valuable use of my time right now? Az én időmből mi az a legértékesebb módja, amire felhasználható? What is it that only you can do that will make a big difference in your life? Mi az, amit csak én tehetek meg azért, hogy megváltozzon az életem? If you don't do it, no one else will do it. Mert helyettetek senki más nem fogja But megcsinálni. if you do it, it can change your life. De azért, ha ti megteszitek jól, akkor megváltoztatja And az then start on életeteket. your most important task És ez a legfontosabb feladattal and kezdődik. focus on that task. Koncentráljatok arra. Now, the next orientation is called solution orientation. A következő a szociális, a társasági orientáció. Everybody in life has problems. Mert mindenkinek problémája van az életben. Problems come all day long, like the waves from the ocean. Nap után jönnek a problémák, ugyanúgy, ahogy a tenger hullámai. They never stop. És soha nem szűnnek meg. And so the key to your success is your ability to solve problems. A másik, a következő kulcsa a sikernek az a probléma megoldás. When you go to school as a child, you learn new subjects. Iskolában ugye újabb és újabb tantárgyakat veszünk föl. And then they give you tests throughout the year to make sure that you have learned the new subject. Írjuk sorba ugye a témazárókat, hogy azért leellenőrizzék, hogy And megtanultuk if you el. have learned the subject, you get promoted to the next level. Aztán, ha megtanultunk egy tantárgyat, lépünk tovább, And the subjects are more difficult. és egyre nehezebbé válnak a tárgyak. But when you pass the tests and prove you've learned them, they promote you again. De ha megírtuk a vizsgát, ami bizonyítja, hogy elsajátítottuk, lépünk följebb. And as long as you pass the tests at each level, you get promoted in life. És gyakorlatilag az életben is így van. Ha mindig a tesztet jól megírjuk a vizsgát, akkor följebb léphetünk. If you can, you go through university. Ha sikerül, akkor az egyetemet elvégezzük, But then you take your first job. de aztán jön az első munkába állás. And it's like starting at your first grade in school. Ugye egy kicsit olyan, mint az első nap az iskolában. You are given simple tasks to do. Egyszerűbb feladatokat kapunk, And if you do those tasks well, you are promoted. aztán ha ezt jól elvégezzük, akkor előléptetnek. Now, the only thing that stands between you and your goals are problems and obstacles. Közted és a céljaid között két dolog áll, a problémák és az akadályok. A goal unachieved is merely a problem unsolved. Egy el nem ért cél, az egy meg nem oldott probléma egyben. And an obstacle in your way is merely a problem unsolved. Ugyanúgy egy le nem küzdött akadály szintén egy meg nem oldott And the more probléma. you think about solutions, the more solutions you will have. Minél többet gondolkodsz, koncentrálsz a megoldásokon, annál több megoldásod The lesz. bottom 80% of people are always thinking about the problem and who is to blame. Tehát a legtöbb, 80% az embereknek azon gondolkodik, hogy mi a probléma, és ezért kit okolhat. And then they make excuses. Aztán keresi a kifogásokat, And they say it's not my fault. és egyébként is azt mondja, én nem tehetek róla. And this problem happened because of someone else. Ez a probléma azért más miatt történt. But top people focus on the solution. A top emberek a megoldásra What can we koncentrálnak. do? Mit tehetünk? What action can we take? Milyen intézkedés, lépést What tehetünk? can we do right now to solve the problem? Mit tehetünk most, hogy megoldjuk a problémát? Success is the ability to solve A problems. siker a probléma megoldás képessége. Leadership is the ability to solve A problems. vezetés a probléma megoldás And the képessége. more you think about solutions, the more ideas you will have. Minél többet gondolkodsz a megoldásokon, annál több ötleted lesz. So don't waste a minute thinking about what has happened in the past. Ne pazarold az idődet a múltbéli eseményekre. Never worry about something that you cannot change. Soha ne foglalkozz olyasmivel, amit nem tudsz megváltoztatni. Cannot change a past event, A múltbéli eseményeket but nem you tudod can megváltoztatni. solve a problem or achieve a goal in the present. Viszont a jelen időben, a jelenben tudsz problémát megoldani, elérni And egy. the more you solve problems, the smarter you become. Minél több problémát oldasz meg, annál okosabbá, bölcsebbé And the válsz. faster your business grows. Annál gyorsabban fog növekedni a vállalkozásod, And the faster your income grows. annál gyorsabban fog növekedni a bevételed. So I want to give you just two simple methods of problem solving. Két egyszerű módszer a probléma megoldásra. They're both extremely powerful. Hihetetlen erővel. Number bíró. one is to define your problem clearly. Egyértelműen, tisztán határozzuk meg a problémát. What exactly is the problem? Pontosan mi a probléma? What are you worried about? Pontosan mi aggaszt? What is the obstacle or difficulty? Pontosan mi a probléma, mi az Write it down akadály? clearly. Egyértelműen. 50% of your problems can be solved if you can just write down a clear description. Problémák 50%-a megoldható azáltal, hogyha egyértelműen megfogalmazzuk őket. And stage two is write down all the solutions A to your második problem. fázis, hogy minden megoldást soroljunk föl. What are all the things that you could do to solve this problem? Mi mindent tehetnék azért, hogy megoldjam ezt a problémát? Sometimes you can't do anything.
Mert néha semmit nem tehetsz. Sometimes not doing anything is the right solution. Sokszor pontosan ez a legjobb megoldás. But make a list of the solutions De soroljuk fel a and then megoldásokat, choose the best solution. és aztán válasszuk ki a legjobb megoldásokat. And then take action immediately. És cselekedjünk azonnal. If you'll just do these three things, Ha ezt a 3 dolgot megtesszük, define the problem clearly, meghatározzuk egyértelműen a problémát. make a list of solutions and select one solution, Felsoroljuk a megoldásokat, egyet And then- kiválasztunk, take action. és cselekszünk. And when you take action, you get feedback, Ha cselekszünk, keressük a which visszacsatolást. enables you to change. Mert akkor tudunk módosítani, And you get more ideas. még több ötletünk And you lesz, have more confidence. még több bizalmunk lesz. And your job as a leader is to solve the problems in your business. Vezetőként meg az a feladatotok, hogy a jelentkező problémákat megoldjátok. By always thinking and talking about solutions. Azzal, hogy mindig gondolkodtok, és beszéltek a megoldásokról. Now, I'm going to give you a way to become rich. Beszélek arról, hogy hogyan lehet gazdaggá válni. More people have become rich using this method than any other single method of creative thinking in history. Ezen módszer alkalmazásával sokkal több ember lett gazdag, mint bármely más I've taught it all over the world. módszerrel. Világszerte I oktattam. teach it on YouTube, A YouTube-on ott van, and people say it's made them rich. és sokan mondják, hogy gazdag, ezt tett And gazdaggá. what you do is you take a clean sheet of paper, Fogunk egy üres lapot, and at the top of the page, you write your biggest goal in the form of a question. az oldal tetejére odaírjuk a legnagyobb célkitűzésünket egy kérdés formájában. You say, how can I double my income by December 31, 2013? Hogyan tudom megkétszerezni a bevételeimet 2013. december 31-ére? It's a very simple, clear question. Nagyon egyértelmű, tiszta kérdés. And then you discipline yourself to write 20 answers to your question. És aztán szép fegyelmezetten írunk 20 választ a kérdésünkre. You can write more than 20 if you like. 20-nál többet is lehet. The first time you do this, it will be very difficult to write 20 answers. Egyébként első alkalommal 20 az nagyon sok lesz, But nehéz if you, lesz. if you use this on every goal or problem, soon you'll be able to write De ha 20 minden answers. célon, problémán ezt gyakoroljátok, menni fog. And then you select one answer and take action on it immediately. Akkor kiválasztotok egy választ, és azonnal cselekvésbe léptek. And if you'll do this, every time you have a problem, you'll be astonished at how much more És successful ha you ezt become. teszitek, meg fogjátok látni minden alkalommal, amikor probléma jelentkezik, hogy milyen sikeresen oldjátok When meg. you write out 20 answers, your mind will be full of ideas. 20 válasz hihetetlen garmadáját adja az ötleteknek. This method of writing down 20 answers will increase your IQ by as many as 25 points. 25 ponttal is növelheti, erősítheti az IQ-tokat ez a gyakorlat. And when you write down your answers, you actually become smarter than you were before. Mert a válaszok leírásával is már okosodtok. The second of the last orientation is growth orientation. Az utolsó orientáció, irányultság tehát a megoldások után a növekedés. Top people are always thinking about learning new things. Mindenki a toppon azon gondolkodik, hogy hogyan tudna új dolgokat tanulni. And we talked yesterday about reading and listening to audio Tegnap programs beszéltünk az olvasásról, hanganyagok hallgatásáról, and taking every course and seminar possible. minden lehetséges tanfolyamra való elmenetelről. So here's the 7-part formula that I promised you earlier. Ugye itt van tehát akkor ez a 7 részes recept. These 7 skills in order will increase your income by 1000% in 10 years. 10 év alatt 1000%-kal megnöveli a bevételeteket, ez megfelelő sorrendben követve. Now, the way that it works is this. Következő. You set a goal to increase your productivity by 1/2% per week. Meghatároztok egy célt, hogy a termelékenységeteket hetente 0,5%-kal növelnétek. 1/2% per week is very small. Nagyon-nagyon kevés ez. But you do this every week. De azért ezt hetente csináljuk. And in 4 weeks, you will have improved your productivity by 2%. 4 hét múlva már 2%-on lesztek. In 1 year, you'll improve your productivity by 26%. Egy év alatt 26%-on. Now, many of you could improve your productivity by 26% just by working from a list with priorities. Nagyon sokan vagytok itt, akik 26%-ot bőven elérhetnének akkor, ha például ezt a listás módszert használnák. You can jump your productivity 26% by tomorrow. Tehát holnapra 26%-kal lehetne megnövelni a termelékenységet. But what we're talking about here is the power of compound interest. De itt gyakorlatilag a halmozott kamatnak a... 0.5% a week, Tehát 0,5%, 2% a month, egy héten, 2% egy hónapban, 26% each year, 26% évente, multiplied times 10 years is 1,004%. kamat 10 év múlva 1400%. Does this work? Does this work?
Működik? Összejön? Yes, it works every week. Működik. So Összejön. here are the 7 steps. 7 lépés, ami kell hozzá. Number 1, Első. when you get up in the morning, get up 2 hours before your first appointment. Reggel, amikor fölkeltek, ez legyen 2 órával az első találkozótok előtt. Successful people get up early and prepare for the day. Sikeres emberek korán kelnek reggel, és felkészülnek a napra. Unsuccessful people wake up at the last minute and rush to work. Hétköznapi emberek utolsó percben ugranak ki az ágyból, és rohannak a munkába. And invest the first hour in yourself. A nap első óráját fordítsátok magatokra. Read something valuable and important that builds your mind or your spirit. Olvassatok valamit értékeset, fontosat, ami az elméteknek jó. I read spiritual material in the morning. Én például spirituális szövegeket olvasok. But I also read educational material and motivational material. De néha motivációs szövegeket, illetve képzési anyagot. Step number 2 is rewrite your goals in the present tense every day. Minden nap, második lépés, minden nap írjátok újra a céljaitokat jelen időben. Get a spiral notebook, like for school. Fogjunk egy jó kis spirálos And füzetet, every morning take a clean page and write your 10 goals without looking at the previous page. minden nap egy új lapot kezdjetek, és írjátok le úgy a 10 célt, hogy nem nézitek meg az előző napot. Nem puskáztok ezen. Each time you rewrite your goals, you're programming them deeper and deeper into your Mert subconscious. minden nap, amikor újraírjátok a célokat, egyre mélyebben beleágyazódik a tudatalattiba. I get up every morning and I take Minden out my reggel. spiral notebook Fölkelek, előveszem a spirálfüzetem, and I write down my 10 goals. és leírom a 10 célomat. I told you that I would guarantee my clients that they would double their income and double their time off. Mondtam nektek, hogy garantálom az ügyfeleknek, hogy megduplázzák a bevételeiket és a nem munkában töltött időt. And then on the first day when I met with them, I would give them a school notebook. Ugye azzal kezdtük velük, hogy adtam mindegyiknek egy spirálfüzetet. And I would teach them this technique. És megtanítottam nekik ezt a technikát. Write down your 10 goals every day for the next 3 months. Az elkövetkezendő 3 hónapban minden nap reggel írjad le a 10 célodat. More than half of them doubled their income within 30 days. 30 nap alatt több mint felük megduplázta a bevételét. They said this technique was extraordinary. Azt mondták, hogy hihetetlen ez a technika. Their whole life exploded when they started to write their goals down. Életük robbanásszerűen megváltozott, amikor elkezdték ezt. Step number 3 is plan every day in advance. Harmadik lépés, minden nap előre tervezzünk. Make a list of everything that you have to do. Mindent soroljunk fel, amit el kell végeznünk. And set priorities on your list. Legyenek prioritások a listán. Step number 4 is to focus and concentrate on the most important thing you could do each day. 4-es pont, koncentrálj arra a legfontosabb dologra, amit aznap If megtehetsz. the richest people in the world say that focus and concentration is the key to success, you should believe them. A világon, ha a leggazdagabbak azt mondják, hogy a koncentrálás, összpontosítás a legfontosabb kulcsa a sikernek, szerintem higgyük el nekik. Step number 5 5-ös lépés. is listen to audio programs as you move around. Ha mozgásban vagytok napközben, hallgassatok hanganyagot, Your brain is a wonderful thing. mert az agyatok egy csodálatos képződmény. Don't waste your brain on what we call mental candy. Ne pazaroljátok az agyatokat, az elméteket mentális nyalókára. When you're driving your car, listen to educational audio Ha programs. kocsiba ültök, vezettek sokat, hallgassatok hanganyagokat, The average hangfelvételeket. person drives more than 500 hours per year. Mert az átlagos ember évente több mint 500 órát vezet. If you turn driving time into learning time, you'll become one of the highest paid people in your industry. Ha az autóban töltött órákat, tanulási órákat tudjátok konvertálni, a saját tevékenységetek területén a legmagasabban fizetetté váltok. You can literally become rich listening to good audio programs. Pusztán meggazdagodni azáltal is lehet, hogy ilyen jó programokat I was hallgatok. listening to an audio program 3 years ago, 3 évvel ezelőtt egyébként pont egy ilyet hallgattam, and I heard one idea that I had not thought of before. és hallgatva ötlött az eszembe egy gondolat, ami soha előtte nem. I developed 3 major seminars around that idea, Arra az egy ötletre építettem 3 tanfolyamot, plus I wrote a best-selling book, írtam egy bestsellert, plus I recorded an audio program, rögzítettem egy hanganyagot, plus I created DVDs, DVD-ket adtam ki, and plus I put it into foreign languages. ja, meg 4 nyelven. That one idea driving along generated me És more ez than az $1 million. egész egy vezetés közben szerzett ötletből hozott nekem $1,000,000. But you never know where you're going to get the idea. De soha nem tudjuk, hogy mikor fog jönni az So ötlet. keep your mind open to new ideas. Tehát legyünk nyitottak az új gondolatokra. Read, listen, learn all the time. Olvassunk, hallgassunk, tanuljunk mindig.
Step number 6. 6. lépés. Ask 2 questions after every event or experience. Minden tapasztalat, élmény, esemény után 2 kérdést tegyél föl magadnak. What did I do right? Mi volt az, amit jól csináltam? Analyze your performance after every meeting or every talk. Minden találkozó, minden előadás után elemezzétek a teljesítményeteket. And then write, what would I do differently next time? Mit fogok másképp csinálni legközelebb? You see, the way that we learn is by having an experience and then by thinking about the experience. Mert tanulni úgy tanulunk, hogy megtapasztalunk dolgokat, és aztán ezt megfontoljuk. And it's when you think about the experience that you think of ways to make it better A next time. megfontolás folyamata által tudjuk aztán kitalálni, hogy mit csináljunk jobban legközelebb. These 2 magic questions will make you rich. Ez a 2 bűvös kérdés már önmagába gazdaggá tehet. What did I do right? Mit csináltam jól? And think of all the things that you did that were good. Gondoljunk mindarra, amit jól csináltunk. And then what would I do differently next time? Mit csinálnék másképp legközelebb? Keep thinking about how you can improve your performance. Gondolkozzunk azon, hogy hogyan tudnánk javítani a teljesítményünket. And step number 7 in the 1000% formula 7. számú lépés az 1000%-os is növekedéshez. treat everyone you meet as though that person was the most important person in the world. Bárki, akivel találkozol az életedben, legyen számodra abban a pillanatban a legfontosabb ember. Start with the members of your family. Kezdj ezt a családoddal. When you go home or get up in the morning, treat them as though they're the most important people in the world. Ha hazamész, ha reggel fölkelsz, kezeld őket, mintha ők lennének a legfontosabb az életben. Tell them how much you love them. Mondjátok meg nekik, hogy mennyire szeretitek And in your őket. work, tell other people and teach them that they're important. Munkában is ugyanezt tegyed. Treat other people as though they're valuable. Úgy kezeld ma másokat, mint ha értékesek The lennének. number one reason that people will come to work with you is because they like you and because you like them. A legtöbb ember azért fog szívesen veled dolgozni, mert szeret téged, és azért, mert te szereted őt. Is because you believe in them and they believe in you. Mert te hiszel bennük, ők hisznek benned. They'll come to work with you because you will see possibilities in them that they don't see in themselves. Azért csatlakoznak majd hozzád, mert te meglátod bennük azokat a lehetőségeket, amiket ők nem magukban. So treat everyone as though he or she was the most important person in the world. Bánjatok mindenkivel úgy, mintha ő lenne a legfontosabb ember a világon. Now the final orientation, Az utolsó orientáció, irányultság, action orientation. az akció, a cselekvés And action orientáltság. orientation means that you take action continually. Ez azt jelenti, hogy folyamatos cselekvésben vagyunk. We say one of the great rules is to work all the time, you work. Az egyik fontos szabály az, hogy dolgozni mindig. Don't play around and don't waste time. Amikor dolgozunk, ne pacsékoljuk az időt. Develop the habit of working all the time. Szokjunk rá, hogy a munkában mindig dolgozunk. Move quickly. Gyorsan lépjünk. Work faster. Gyorsabban dolgozzunk. Work harder. Keményebben dolgozzunk. Work on more important tasks. A fontosabb dolgokkal foglalkozzunk. Always be thinking in terms of action. What action can I Mindig take? a cselekvésre gondoljunk, mindig arra, hogy mit tehetnénk. And if you take all of these ideas that we've discussed in 2 days and take action on them És continually, ha a 2 nap alatt megvitatott dolgokon ezentúl mindig ezek alapján cselekszetek, they will transform your life. átalakítják az életeteket. So let me leave you with one thought. Búcsúkép egyetlen egy gondolat. The mark of leaders is that they believe that the future is going to be the most exciting time of their lives. A vezetőt azt határozza meg, hogy szerintük a jövő lesz életük legizgalmasabb And időszaka. for you it's the same thing. És ti ugyanígy vagytok vele. The highest income you'll ever have is in the future. A jövőben ott van számotokra a valaha szerzett legnagyobb jövedelem. Your biggest successes will be in the future. A legnagyobb sikerek a jövőben várnak rátok. Greatest accomplishments will be in the A future. legnagyobb teljesítmények a jövőben várnak Best rátok. times of your life are still in the future. Életetek legjobb időszaka vár rátok. And your job is to go out and make that future come true. Rátok vár a feladat, hogy kilépjetek oda a jövőbe és megvalósítsátok. And I hope these ideas have helped you. Thank És you very remélem, hogy much. segítettem ebben.